A második világháború után kialakult egy olyan konszenzus, hogy a háború az ne legyen része az emberi történelemnek, és akár lehet, hogy kivételes helyzet állt elő, hogy noha a világ két blokkra szakadt a második világháború után, valamilyen okból mindkét blokk azért elfogadta, hogy ne legyen további háború, tehát maga a háború váljék bűncselekménnyé. Az emberekben van egyfajta elbizonytalanodás, ez volt a 20-as, 30-as évekre is ugye jellemző, és ilyenkor értelemszerűen akár jobban előjönnek az ösztönök, mert amikor elbizonytalanodás van, akkor mindenkiben egyfajta ösztönszerű önvédelmi reflex jön elő, ami már nem racionális, és akkor a legkönnyebb, a legjobban érthető megoldásokra lesznek fogékonyabbak, vagy pedig éppen az erőszakot tartják az egyetlen megoldásnak. Az említett elmúlt 80 év, amit mint pozitívumként említünk, akár az európai integráció, akár az, hogy a háborút bűncselekménynek tartjuk, akár a jóléti állam. Hát ezek mind a második világháború, lehet így mondani, teremtményei. Ha nincs második világháború, akkor nem biztos, hogy ma van európai integráció és európai szociális jóléti állam. A közösségi gondolat ott lesz igazán veszélyes, amikor mindenki a közösségben egy vezért kezd el követni, és értelemszerűen az adott vezérnek jobb, hogyha mögötte egy közösséggé formált massza áll, és nem szabad egyének, akik esetleg talán nem mindig követnék a vezért. Amikor egy politikus az ellenfelét állatoknak nevezi, akkor pont ezeket a gátlásokat akarja híveiben leépíteni. Azt én nem tudom, hogy Orbán tudatosan arra játszik, hogy ennek a vége nyílt erőszak legyen. Lehet ennek realitása, úgy gondolja? Ha Orbán nem nyeri meg a választásokat, akkor én nem gondolom, hogy békésen át lenne hajlandó adni a hatalmát, és ebben az esetben neki jól jön, hogyha van egy olyan tömeg mögötte, amely a nyílt erőszakot is tudja alkalmazni, ehhez pedig be kell bizonyítani, hogy itt nem csak ő esetleg elveszti a választásokat, hanem poloskák kerülnek akkor helyette hatalomra. Gondolkodtak-e azon, hogy a civilizáció fejlődése valóban civilizálta az embert a vademberi állapotokhoz képest? Hogy az ember megtanulta-e okosabban kezelni a konfliktusait, kevesebb lett-e a háború, jobb lett-e az életszínvonal, hogy hogyan fejlődtek a társadalmi együttélés szabályai, vajon kulturáltabb lett az ember, nem is annyira műveltségét, mint inkább magatartását illetően, vagy többet érte a világból, mint a történelem során bármikor, és hogy mindez visszafordítható-e, akár csak ideiglenesen is. Egyik állandó nézőnk levelet írt nekem márciusban, nem sokkal azután, hogy végignézte a Buda Péter nemzetbiztonsági szakértővel készült legutóbbi beszélgetésünket, amelyben az amerikai elnök a Trump nyomán felfordult világról esett szó, a többi között például arról, hogy hogyan alázta porig ez az amerikai elnök és alelnöke Ukrajna vezetőjét a Fehérházban február 28-án, még ha utána igyekezett is valamennyit szépíteni a helyzeten, de hogyan akarja kifosztani a világ egyik, ráadásul demokratikus és gazdag nagyhatalma, a háborúdulta Ukrajnát. Idézek néhány kérdést a nézőnk nekem írott leveléből. Az emberiség jellemének, a csoportoknak, társadalmaknak van egy előre determinált, meghatározott kezdő és végpontja, ahová most elértünk? Mivé válunk, vademberré? Tévedtem, hogy az emberiség folyamatosan fejlődik, az intelligencia egyre magasabbra emelkedik, a demokrácia, az emberség, az empátia segíti a normális békés életünket. Lehetséges, hogy belénk van kódolva, hogy most fordulnia kell a világnak, és a közöny, a gyűlölet, a hazugság, mások letéprása, semmibevétele, a pénz, a gyarmatosítás uralma jön. Be van építve az a génjeinkbe, hogy a többség azoknak higgyen, azok után menjen, akik szájából bántalmazó, cinikus gúnyolódás, kisstílű hazugságok, a valóság szándékos deformitásai jönnek elő? Talán mondanom sem kell, nem csak ez az egy néző, hanem tőle függetlenül mi itt a szerkesztőségben is korábban elgondolkodtunk ezeken az előbbi kérdéseken, látva a világ és Magyarország sokasodó fejleményeit. A nagy költő Vörösmarty Mihály már 1844 végén feltette az ugyancsak erre rímelő kérdését a Gondolatok a könyvtárban című versében, amely így szólt: mente a könyvek által a világ elébb. Azaz, érdemes-e hinni az emberiség haladásában, vagy kételkedjünk benne? Hogyan lehet egyszerre jelen a világban a jó és a rossz?
és diadalmaskodik-e valamelyik a történet végén. Ebben a mai podcastben mindezekről beszélgetünk, némi kép vagy leginkább elméleti megközelítésben, de azért sok-sok példával is szolgálva, Tekhet Péter történésszel, jogásszal, aki a nemzetközi sajtóban is gyakran publikál. Mielőtt érveket keresünk az egyik vagy másik válasz mellett, ön tömören mit válaszol a Vörös Marti által feltett kérdésre? Ment-e a könyvek által a világ elébb? Ez biztos, hogy ment elébb a világ abban az értelemben, hogy többet tudunk a világról, és talán ennek révén tudtuk is azért befolyásolni a világot, de ez nem biztos, hogy egy egyenes irányú és előrehaladó folyamat. Na, erről fogunk majd beszélgetni, és mert tudom, hogy követi podcastjainket, nyilván azt is tudja, hogy a vendégeinkhez rövid életrajzot is szoktam mellékelni. Leginkább azért, amikor megkérdik nézők, vagy az itt vendégeskedő szakemberek, hogy nézőinknek és hallgatóinknak legyen mihez viszonyítaniuk. Tehát Tekhet Péter 1984-ben született Budapesten, 40 éves, apja mérnök volt, anyja főiskolai angol-német nyelvtanárként dolgozott. 2009-ben summa cum laude minősítéssel végzett a Pázmány Péter Katolikus Egyetem jogi karán, ezt követően a Müncheni Egyetemen is jogi diplomát szerzett, szintén kiváló minősítéssel. Utána a Regensburgi Egyetemen tanult közép-európai történelmet, itt is kiváló minősítéssel szerzett masterdiplomát, illetve újságírás tanult a Liechtensteini Egyetemen. 2 tudományterületen szerzett doktori fokozatot, újkori európai történelemből Mainzban, jogelméletből pedig Budapesten. Németül, franciául, angolul és olaszul felsőfokon, szerbül és horvátul középfokon beszél, de tud szlovénul és spanyolul is. Jelenleg a bécsi Duna Régió és Közép-Európai Intézetnek, valamint a Kremszi Egyetemnek a tudományos munkatársa, itt közép-európai és balkáni államok politikájával foglalkozik. Rendszeresen jelennek meg cikkei, elsősorban svájci és osztrák sajtótermékekben, de a magyar sajtóban is, elsősorban a Gemis hírlevél egyik szerzőjeként, valamint a HVG-ben. A 4 megjelent könyvében, amiket szerzőként és társszerzőként jegyez, leginkább jogtudományi és filozófiai témákkal foglalkozik. Élettársa olasz újságíró. 2021-ben Németországban kitüntették a Fritz és Helga Exner Alapítvány díjával a legjobb délkelet-európai történeti munkáért, ugyanabban az évben Olaszországban a Csergoli díjat is nekiítélték oda a legjobb történeti munkáért. Hobbi az úszás, biciklizés, utazások, színház, történelem és a nyelvek. 4+2 6 idegen nyelven beszél? Mondjuk a szerb és a horvát az ugye gyakorlatilag ugyanaz a nyelv, de nem akarom a horvátokat és a szerveket megsérteni. Ezért akkor 5 külön... nyelven, na jó, helyesbítek. Az is fantasztikus természetesen. Ha az adatok rendben voltak, kezdhetjük is a beszélgetést, de előtte 15 másodpercben következnek támogatóink. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Mozizni nélküled? Na még mit nem? Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! Ez a mostani beszélgetés Tekhet Péter jogásszal, történésszel, a többnyire a nemzetközi sajtóban publikáló újságíróval, kissé leegyszerűsítve arról szól, érdemes-e hinni az emberiség haladásában, vagy inkább kételkedjünk benne, hogyan lehet egyszerre jelen a világban a jó és a rossz, és diadalmaskodik-e valamelyik a történet végén. Kezdjük talán onnan, azt kérem, hogy lehet-e egyenes vonalú, egyenletes fejlődés az emberiség történelmében, és ha nem találunk ilyet, annak mi az oka? Mi az oka annak, hogy még a nyugati történelem nagy meghatározó korszaka is, mint amilyen mondjuk a felvilágosodás volt, a ráeszmélés és a vérengzés kettőségében születtek meg? Az egészen egyértelmű, hogy technológiailag ma előrébb vagyunk, mint akár 10 vagy 20 vagy 3000 évvel ezelőtt. Ha erkölcsileg nézzük, akkor viszont nem is biztos, hogy van bármiféle fejlődés, ezért tudunk akár 2000 évvel ezelőtti filozófusokat is olvasni, mert minthogyha a dilemmák, a problémák ugyanazok lennének, az azt jelenti, hogy nem tudtunk feltétlenül megoldásokat találni. Egyáltalán van olyan, hogy az emberiség fejlődésének törvénye, vagy a történelem ciklusai szerint mindig visszatérünk az erő és destrukció, azaz a bomlasztás logikájához? Hát szerintem a történelemnek nincsen törvénye, ez azért nem egy matematika ilyen értelemben. Persze, hogy voltak olyan
történészek, filozófusok, akik megpróbálták a történelem lényegét megérteni, de ez szerintem túlságosan leegyszerűsítő. Tehát, hogyha történetileg nézzük, akkor szerintem mindig az egyes korszakokat kell megnézni, és ott az egyes vitákat, és ebben az értelemben akár visszatérve a Vörösmarty idézetre is, a könyvek előrébb vitték a világot, mert többet tudunk a világról. Noha lehet, hogy ugyanazokról a dilemmákról vitatkozunk akár 3000 éve is, de még több érvet tudunk, és a kontextus és a környezet is, amiben vagyunk, az is változik. Összefoglalható-e röviden, hogy az ősközösségi emberből, aki éppen csak kiemelkedett a természeti és ösztönlétből, hogyan lett individuum, azaz szabad gondolkodó, öntudatos, döntésképes egyén, aki nincs kiszolgáltatva sem a társai, sem az állam, és többnyire már a természet önkényének sem. Ahogy a fejlődést azt leszokták írni történetileg, az egyfajta individualizáció, tehát hogy az egyén már önmagát is meg tudja fogalmazni, nem csak egy közösség részeként, hanem maga is éppen az említett, egyébként nagyon régi erkölcsi dilemmákat föl tudja magának is tenni, és tud az egyén saját maga is különböző válaszokat adni, és ennek révén tudunk előre menni. Ami pedig szintén fejlődésként leírható, az pedig az erőszak visszaszorulása. Tehát most nagyon leegyszerűsítve az ősközösségi társadalomban ez jóval jelentősebb volt az erőszak révén való érvényesülés, és igazából az emberiség történetének, ha lehet valamiféle fejlődését találni, az akkor éppen az erőszak visszaszorulása, intézmények által és egyéb módokon az erőszakot próbáljuk visszaszorítani, és ennek révén egyébként megint lehetséges egy közösségben való együttlét, de úgy, hogy az egyén meg tudja őrizni a saját erkölcsi integritását és önállóságát, tehát föl tud tenni maga önállóan kérdéseket. Ön szerint miben különbözik a 21. századi ember mentalitása, ösztönvilága vagy hatalomhoz való viszonya mondjuk a római vagy a középkori emberétől? Az erőszak visszavétele, és helyette a problémák, a konfliktusok, intézmények általi megoldása. Talán ez az, ami az emberiség fejlődése, és ebben a 20. századig azt lehet mondani, hogy volt egyfajta fejlődés, noha persze mindig voltak hanyatlások is, és a mostani korszakban pont talán erről van szó, hogy ezek az intézmények kezdik elveszteni a hatásukat, a legitimitásukat, és ezért van újra az a veszély, hogy esetleg megint az erőszak révén fogjuk a problémáinkat a közösségen belül megoldani. Mennyire igaz az, hogy a történelemben durván 80-100 évente feltör a gyilkos ösztön és világháború, birodalmi törekvés vagy civilizációs összeomlás következik be? Hát ez a 80 év, ez talán pont egy jó időszak, amit mondott, hogy ez egy generáció gyakorlatilag, és sokan épp a mai válságot is ahhoz kötik, hogy igazából a legutolsó nagy, legalábbis ami Európa számára nagy világégés volt, a második világháborút, pont kezdenek eltűnni, vagy már teljesen eltűntek azok az emberek, akik ezt megélték, tehát ebben az értelemben el tudják mondani, hogy hova vezethet, hogyha az intézmények helyett az erőszakot próbáljuk meg a problémáink kezeléseként alkalmazni. Tehát valószínűleg arról van szó, hogy egyszerűen a társadalomban nincs egy olyan kollektív emlékezet, hogy 2000 évvel ezelőtti dolgokra is tudunk emlékezni, nem szükség van arra, hogy az emberek maguk a saját életükből, vagy legalábbis a közvetlen családtagjaikból tudjanak emlékezni akár kataklizmisekre is, és ez tűnik el 80 évente, hiszen egy új generáció lép be, tehát minthogyha újra előről kellene kezdeni a tanulási folyamatot, de itt megint ugye vissza lehet jutni a Vörösmarty idézethez, hogy talán a könyvek segíthetnek abban, hogy egyfajta kollektív emlékezet mégiscsak fennmaradjon. Na de akkor, ha már ezt említette, azt hadd kérdezzem meg, hogy mennyiben írható le az emberi történelem tanulási folyamatként? Hogyha a történelemnek lenne egyfajta belső törvény, akkor ez egy szükségszerű folyamat lenne, folyamatosan haladnánk előre, csak fel kéne ismerni ezt a belső törvényt. Ha viszont tanulási folyamatok, az pont azt jelenti, hogy mindig vannak hanyatlások, mindig vannak félreértések, de tudunk tanulni a saját hibáinkból. Tehát gyakorlatilag a társadalom is erre van hagyatkozva, hogy az egyének képesek-e a társadalom hibáit észlelni, és abból tanulni, csak hogyha eltűnik egy generáció, akkor értelemszerűen fennáll annak a veszély, hogy újból ezeket a hibákat véghez kell vinni ahhoz, hogy azokból tanuljunk, de nem biztos, hogy feltétlenül egy harmadik világháborút is ki kell robbantani, hogy értsük, hogy miről szól egy világháború. Történelmileg visszanézve volt olyan korszak, amikor az emberség, empátia és igazságosság uralkodott
mondjuk a nyers erő helyett? Ilyen ideális állapotol mindenki empatikusan tudott a másikhoz viszonyulni, nem volt, tehát mindig is megvolt a lehetőség arra, hogy hibákat kövessünk el, és értelemszerűen, hát egy közösségen belül, hogyha csak kevés ember követi azokat a hibákat, az mindenki másra is kihat, tehát nem kell, hogy az egész közösség úgymond empátiahiányos emberekből álljon, hogy empátiahiányos emberek egyébként katasztrófákat tudjanak előidézni. Hosszú évszázadokon keresztül valójában az egész emberi történelemben nemigen sikerült rájönni az emberiségnek arra, hogy pusztító háborúkkal legfeljebb ideiglenes győzelmeket lehet aratni, rengeteg áldozat árán, és talán először a történelemben a 20. század két őrült háborújából sikerült levonnunk azt a tanúságot, hogy nincs az az ügy, amelyért embermilliókat érdemes és szabad vágóhídra küldeni. Ön szerint milyen felismerés állt a mostani, példátlanul hosszú, majd 80 évnyi európai békeidőszak mögött? Az emberi élet esetleg felértékelődött ebben a 80 évben? Egyrészt biztos, tehát ez is ott van mögötte, de valóban tény és való, hogy háborúkat végig folytattak, pont ezért van, akik azt állítják, hogy a háború a természetes állapot az emberek között, hogy ha nincsenek intézmények, akkor mindenki ellen harcol, és ezért kell erős állam, erős intézmény, akár még egyfajta abszolút állam is, mert az ember egyébként alapvetően egy harcos élőlény, aki tehát harcol, hogyha nincsen kontroll alatt tartva, és ezért hosszú ideig egyébként ez volt a történelem szemlélet is, de egyébként a jogban is ez volt a szemlélet, hogy a háború az része a politikának, ugye így is szokták definiálni még a 19. századig, hogy a politika folytatása más eszközökkel. Csak aztán a 20. században megmutatkozott, hogy ezek a más eszközök, ezek tényleg brutálisak lehetnek. Ez egyébként ugye pont a technológiai fejlődésnek a következménye, mert az első és különösképpen a második világháború az éppen azért volt sokkal brutálisabb, sokkal erőszakosabb, sokkal több áldozattal járt, mint mondjuk a korábbi háborúk, mert a technológia mögötte olyannyira fejlett volt. Tehát valószínűleg ebből tanultak az emberek, főleg ugye a második világháború után, mert azért az első után még nem annyira indult be ez a tanulási folyamat, hogy a háborút nem feltétlenül kell ennyire természetesnek tekinteni, vagy hogyha természetesnek is tekintjük, legalábbis jogi eszközökkel, tehát civilizatórikus eszközökkel próbáljuk meg visszaszorítani, és ez ugye már a 20. század elején beindul a humanitárius joggal, és még erőteljesebben a második világháború után, amikor azt mondták, hogy igenis van háborús bűncselekmény, igenis van a háború alatt elkövethető emberiség elleni bűncselekmény, tehát nem lehet a háborút annyival letudni, hogy ez része az emberi történelemnek, néha megismétlődik, néha újra elindul, aztán egyszer véget ér, hanem a második világháború után kialakult egy olyan konszenzus, hogy a háború az ne legyen része az emberi történelemnek, és az akár lehet, hogy kivételes helyzet állt elő, hogy noha a világ két blokkra szakadt a második világháború után, valamilyen okból mindkét blokk azért elfogadta, hogy ne legyen további háború, tehát maga a háború váljék bűncselekménnyé. A világ jelenlegi feszültsége, hogy egy nagyot ugorjunk, így az orosz-ukrán háború, a közel-keleti konfliktus, az Egyesült Államok és Kína fokozódó ellentéte, hogy csak a legismertebbekről szóljak, mennyiben hasonlítanak a 20. századi háborús előképekre? Hát nagyon sok tekintetben ugye azt lehet itt látni, hogy olyan háborúk zajlanak, ahol még akár nincs is hadüzenet, tehát ugye mondjuk hivatalosan Oroszország például nem üzent hadat Ukrajnának, orosz szempontból nézve itt csak egy speciális katonai hadművelet zajlik. Azon túl, hogy ez értelemszerűen egy nagyon cinikus leírása annak, ami Ukrajnában történik, azért ez is azt mutatja, hogy minthogyha az a szó, hogy háború, azért mégiscsak negatív töltetű. Tehát még az oroszok se fogják nyíltan azt mondani, hogy mi most éppen egy háborút indítunk egy másik nemzet ellen, mert a másik világháború után maga a háború bűncselekménynek kezdett el számítani. De egyéb más konfliktusoknál azt lehet látni, hogy nagyon sokszor nem is világos, hogy kik az aktorok, akár terrorszervezetek állhatnak szemben államokkal, vagy államok úgymond kiszervezik magánhadseregeknek, hogy háborút folytassanak. Tehát ezek mind reakciók arra, hogy amit mondtam, a háború maga bűncselekménynek számít, az annak tekinti a nemzetközi jog, és éppen ezért azok az államok, amelyek mondjuk a 20. század közepéig tudtak háborút indítani arra hivatkozva, hogy nekik ez joguk van, most ezt megpróbálják valamilyen módon elfedni. Ez egy része egyfajta fejlődés, mert akkor ez szerint a háború erkölcsileg még szerint
szerintük is rossz, másrészt viszont a háború korlátlanná és ellenőrizhetetlenné válik. Idehoznék két nagy gondolkodót. Az egyik Sigmund Freud, osztrák neurológus és pszichiáter, aki lényegében úgy látta, hogy a civilizáció nem más, mint a gátlások kiépülése az emberben, vagyis a természeti ösztönlény elé állított társadalmi korlátok, a ne ölj, ne lopj tilalmának megjelenése. A nagy német szociológus Norbert Elias szerint viszont nem pusztán külső kényszerekről van szó, hanem az ember személyisége is változott az idők során, a külső kényszerek belsővé váltak, beépültek az ember személyiségébe. Ezeket ön hogyan fordítaná le közérthetőre, kérdezem, és mit gondol mindezekről? Freud azt is lehet mondani, hogy biológiailag próbálta meg leírni a civilizáció folyamatát, hogy az emberben, mint lényben vannak gátlások. A gátlás ebben az értelemben, tehát pozitív kategória Freudnál, éppen ez óv meg bennünket attól, hogy kiéljük az erőszakos énünket, és emiatt tudunk társadalomban élni. És itt jöhet be Elias, tehát, hogy az emberi személyiség is fejlődhet a gátlások révén, nála éppen, hogy nem negatív az emberi személyiségre nézve a gátlás, hanem hogy maga az ember is, mint biológiai lény fejlődik annak révén, hogy olyan társadalomban él, ahol mindenki más is rendelkezik ezekkel a gátlásokkal. Tehát talán a két különbözőség a két irány között, hogy az egyik az egyszerűen pszichológiailag megfogja, hogy az emberben vannak gátlások, és ez visszafog bennünket, a másik pedig úgy véli, hogy ezek a gátlások alakítanak is bennünket, és emiatt talán már nem is gátlásokként jelennek meg. De ha a külső kényszerek beépültek, miért rombolódnak le újra és újra? Ha egy ember életébe beépülnek ezek a gátlások, hiszen tanult, hiszen tapasztalt, akkor az 80 évig kitart, és aztán egy újabb generáció jön. Persze az újabb generáció azért nem teljesen új, tehát bizonyos gátlásokat, ezeket nevezhetjük már kulturális normáknak is, nem pusztán csak egyéni gátlásoknak, ezeket átveszik, de nem mindent élnek meg maguk, tehát értelemszerűen egy tanulási folyamattal jár együtt, hogy vannak gátlásaink is, ezek visszafognak bennünket, ezek akár kulturális normákká alakulhatnak újabb generációk számára is, de mivel nem mindent mi magunk élünk meg, ezért újra és újra akár ugyanazt a hibát is el tudjuk követni. Idéznék két írót is, az egyik Spiró György, aki szerint az ember vallásosságok genetikus. Spiró így fogalmaz, idézem: nem vagyunk mások, mint 5000 vagy 100 000 éve, nem is leszünk. Ha nem volnánk a vakhitre genetikailag előkészítve, a diktatúrákat nem lehetne létrehozni és fenntartani. Az ember vallásos vadállat, és amikor hagyják, rettegésében és tudatlanságában mindent tönkretesz, állítja tehát ezt Spiró. Ha belegondolunk, valóban lehet ilyen olvasata az időről időre eluralkodó ostobaságnak, barbárságnak és gyilkolási ösztönnek, de mégis nehéz azt elfogadni, hogy az ember mit sem változott földi megjelenésének évezredei óta, legalábbis ez szerint. Hogyha vadállatok vagyunk, az ember az biológiailag végül is az állatvilág része, tehát erőszakos, ahogy az állatvilág nagy része, de és ez a civilizatórikus fejlődés, hogy mégiscsak képesek vagyunk valamiféle normavilágot magunk köré teremteni, és ez hagyományosan a vallás volt, de igazából mára nagyon sok minden egyéb más intézményvilág, akár a jog, akár a etikai elvek átvették ezt a szerepet. De hogyha a vallást azt nem mint irracionalitást értelmezzük, hanem úgy, hogy az ember képes egy normavilágot elfogadni, és egy normavilágban élni, ebben az értelemben akkor azért van fejlődés, és azért azt láthatjuk, hogy azért valamiféle fejlődés van, mert mégiscsak vannak intézmények, és nem a világ összes országában van polgárháború, mert hogyha ez az idézet ebben a nyersességében igaz lenne, akkor gyakorlatilag a világ minden országában jelenleg polgárháborúnak kéne tombolnia. És akkor idézem a kiváló kortárs olasz írót, Alessandro Baricciót, aki néhány éve egy pódiumbeszélgetésen a következőt mondta: ha belegondolok, a fiam jobban él, mint a nagyapám. A nagyapámat 19 évesen kivezényelték a háborúba, miközben alig tudott pár dolgot azokról az emberekről, akiket meg kellett ölnie. Nem utazott és nem beszélt nyelveket, az önkifejezésre sem volt sok lehetősége, arra meg végképp nem, hogy tájékozódjon a világ történései felől, és a saját létezését összevesse másokéval. A fiamat már szerintem nehezebb lenne a frontra vezényelni, mert eleve teljesen más alapokkal indul.
Jó lenne tehát tudomásul venni, hogy nem mindig minden rosszabb, mondja tehát Baricsó. És tényleg, miért vagyunk hajlamosak elfeledkezni azokról a hatalmas változásokról, amelyek akár csak az elmúlt mondjuk 100 évben az európai ember életében jó irányban végbe mentek? Mihez viszonyítunk, amikor a saját életminőségünkről gondolkodunk? Talán pont most érünk el egy olyan időszakba, amikor egyébként a világban az emberek jól élnek. Tehát, hogyha megnézünk számos adatot, hogy milyen a gyerekéhínség, szegénység, stb. Ezekben jelentős csökkenéseket láthatunk, akár az elmúlt 20-30 évben is. Még azt is lehet mondani, hogy egyre több országban van demokrácia, mondjuk van már egyfajta visszaesés, de biztos, hogy több demokrácia van ma, mint mondjuk 60 évvel ezelőtt. Tehát bizonyos értelemben hozzászoktunk itt, tehát nem a vadállat jön elő az emberben, hanem egy részről hozzászoktunk egy jó állapothoz, más részről pedig igen, azok a generációk, amelyek viszont tudják, hogy ez mit jelent, azok a tapasztalataikkal már nem tudnak esetleg figyelmeztetni, mert kihalnak, de az biztos, hogy az olasz írónak igaza van, hogy az ő gyerekei azok valószínűleg jobban élnek, mint ő és az ő szülei. Tehát egyfajta jólét van, egyfajta fejlődés van, de ez lehet akár unalmas is, és akkor olyan ideológiák, amelyek kapcsán mondjuk 20-30 évvel ezelőtt még fel tudtuk ismerni, éppen a generációkon átívelő tudás miatt, hogy ezek hova vezettek. Ezek ma már úgy jelennek meg, mint egyfajta opció, hiszen ha valaki ma arról beszél, hogy mit jelent annak a lehetőség, hogy akár Európában háború lehet, akkor ez tényleg mindenki számára egy elképzelhetetlen lehetőség, mert nem sokan élték át, most leszámítva a volt Jugoszlávia részét, hogy mit jelent a háború. Ha valaki mondjuk a 60-as, 70-es években beszélt erről, hogy vigyázzunk, meg jöhet a háború, akkor erre nagyon sokan rezonáltak, mert pontosan tudták, hogy ez mit jelent. És akkor vajon miért érzik úgy a nyugati társadalmak, hogy a nyugati demokrácia hanyatlik, hiszen, ahogy mondta, általános a jólét, még ha vannak leszakadt csoportok, Magyarországgal mondjuk ellentétben, ott például működnek a szociális hálók, az európai ember, ahogy ez már elhangzott, 80 éve biztonságban él, ez idő alatt nem fenyegették háborúk, a tanulási lehetőségek, tehát az életpályák nyitottak, az egészségügy működik, a legtöbb országban nem halnak meg, tehát idő előtt és gyógyítható betegségben az emberek, választhatnak szabadon, a személyes életükről szóló döntésükben szintén szabadok, és az öregkor is többnyire biztonságos, nem úgy, mint nálunk. Mi a bajuk mégis a nyugat-európai társadalmaknak? Számos nyugat-európai társadalomban megvan egyfajta nosztalgia, ami akár ez a magyar korábbi kádári nosztalgiához is hasonlítható, hogy a 80-as évek NSZK-ja, a 80-as évek Olaszországa az még biztonságosabb volt. Akkor még kevesebb volt a munkanélküli, akkor még biztosabb volt a munkahelyem, akkor még egyértelműbb volt, hogy egészségügyi szolgáltatáshoz tudok jutni. Most ma azért van ezeken a területeken azért bizonyos visszaesés, és minek után a tapasztalás nem az, hogy a 150 évvel ezelőtti helyzethez hasonlítják magukat, ezért van egy olyan érzés sokakban, az európai társadalmakban, hogy rosszabbul élnek, hogy egy ilyen magyar füleknek ismerős mondást idézek, rosszabbul élnek, mint 4 éve, vagy rosszabbul élnek, mint 20 éve, és ezt ki tudják használni populista erők értelemszerűen. És akkor ebből következik az, hogy hanyatló demokráciáról is beszélnek? Ugye az is kérdéses, hogy amikor valaki erről beszél, hogy hanyatlik a demokrácia, akkor mit ért ez alatt? Egyrészt értheti azt alatta, hogy eleve a demokrácia az mégsem a legjobb társadalomszervezési forma, mert hogyha belegondolunk, ez egy nagyon rizikós társadalomszervezési forma, mert arról szól, hogy a tömeg józan eszében bízunk, de itt ugye nem teszünk különbségeket emberek között tudása, erkölcsi állapota alapján. Ugye ezért van az, hogy korábban filozófusok filozófus királyságot és hasonlókat javasoltak, hogy azért nem mindenki dönthessen tudatlanságában vagy erkölcsi érzéketlenségében. Mégis azt mondjuk, hogy a demokrácia az az a forma, amely biztosította számunkra ezt a jólétet, de ez rizikós, mert lehet, hogy a tömeg az mégiscsak egy vallásos vadállatból álló tömeg, és hogyha a demokráciát komolyan vesszük, akkor az azt jelenteni, hogy ez a vallásos vadállat tömeg kezd el döntögetni, hát annak meg jó vége nem lesz, és sokan egyébként a mai politikai filozófiai irodalomban is azt mondják, hogy ez a 80 évnyi demokrácia, az lehet, hogy ez egy kivételes helyzet volt. Igazából a demokrácia maga a probléma, mert mondom, ezeknek a vallásos vadállatoknak
ad lehetőséget döntésre. De nagyon nehéz akkor megmondani, hogy mi alapján válasszuk ki a hatalmat gyakorlókat, hanem azt mondjuk, hogy bárki választhat, és bárki választható. Ha be akarjuk szorítani azt a kört, hogy ki az, aki választhat, az okosak, az erkölcsösek, a szépek, a nem tudom kik, akkor az már egy nagyon nehezen megfogható kategória. Nagyon naív és infantilis az a felvetés részemről, hogy mondjuk egy egyszerű teszt eldönthetné, hogy mennyi tudása van valakinek mondjuk politikailag egy választás előtt. Ha ez döntené el, hogy a szavazati joga milyen arányban essen alatba. A demokráciának egy alapformája Svájc, én egy rövid ideig éltem Svájcban, amely egyébként egy olyan állam, ahol nagyon hosszú ideig tényleg parasztok összejöttek a réten és döntöttek. És ez a svájci modell, amely erről szól, ez azért mégiscsak békét és jólétet teremtett Svájcban. Tehát ez egy ellenpélda, hogy nem kell feltétlenül, hogy a legokosabbak dönthessenek, hanem talán arra van szükség, hogy az emberek felelősséggel döntsenek. Na de milyen felelőssége lehet annak, akinek nincs alaptudása sem egy társadalom működését illetően? A felelős döntés az nem feltétlenül azt jelenti, hogy valaki hatalmas tudás birtokában dönt, hanem egy részről tudja, hogy mi az érdeke, azt fel tudja ismerni, képes arra, hogy kompromisszumot kössön, ami már egyfajta erkölcsi képesség, és úgy dönt, hogy tudja, hogy az ő döntése azért ő felelősséggel tartozik. Tehát pont ugye a populizmussal az a gond, hogy ott a felelősséget kapcsolja ki, és egyéni érzelmekre, pont ezek a vadállati ösztönökre, ezekre appellál. Mégis egyre több a világban a náci karlendítés, egyre népszerűbbek az emberi gyűlöletre és félelemre építő szélsőséges pártok, egyre többen fogékonyak a hazugságokra, meg az úszításra. Ön szerint megint egy újabb, sötét történelmi kor felé haladunk, vagy mégiscsak maradt valami emlék az emberek fejében arról, hogy mit jelentett elődeik életében az úszító, tömeggyilkos politikák és politikusok uralma, amely aztán világháborúhoz vezetett? Nem lehet azt mondani, hogy a társadalmak megadták volna magukat, azért azt lehet látni, hogy a demokrácia tudja magát védeni. Németországban ugye az AfD-t most már megfigyelés alá is helyezik, tehát hogy éppen a kollektív tapasztalat az, hogy jobban reagálnak, mert tudják, hogy hova vezethetnek ezek a folyamatok, jobban reagálnak, mint amikor ezek teljesen újdonságok voltak. Az biztos, hogy a kollektív emlékezet az valamilyen módon visszaszorulóban van, tehát ezért lehet akár bevetni olyan formulákat, amelyek már egyszer vezettek világégéshez, mert nem mindenki emlékezik ezekre. De szerintem jelenleg inkább egyfajta átmeneti korszak van, amely tűnhet sötétnek is. És valóban megvannak ezek a tendenciák, de szerintem azért ebben az értelemben megvan az a kollektív tapasztalat, hogy tanultunk abból, hogy mindez hova vezethet, tehát azért az ellenállás is erősebb. Tehát van hasonlóság a mai szélsőséges pártok, ideológiák, nyelvezetek és a 20-as, 30-as évek hasonló nyelvezetei között, ami a különbség azonban, hogy azért ma az ellenállás sokkal erősebb, mint a 20-as, 30-as években. De azért, ahogy szaporodnak a különböző szélsőségeken alapuló kormányok, akár csak ha Európát vesszük, de akár ha Amerikát vesszük, vagy akár ha Romániára tekintünk most ezekben a napokban. Szóval azért nem lehet nem észrevenni, hogy ezek száma szaporodóban van. Minden egyes társadalomban azért valamiféle jóléti fejlődés van, de az emberek a saját életükben egyfajta elbizonytalanodást mégiscsak éreznek. Tehát azt érzik, hogy bizonyos intézmények, amelyekben bízhattak, akár az egyház, akár a civil szféra, azok vesztik el a jelentőségüket, közben a globalizáció miatt azt érzik, hogy akár a munkahelyüket is elveszthetik, mert mondjuk a munkahely másik országba, szegényebb országba megy. Tehát az emberekben van egyfajta elbizonytalanodás. Ez volt a 20-as, 30-as évekre is ugye jellemző, és ilyenkor értelemszerűen akár jobban előjönnek az ösztönök, mert amikor elbizonytalanodás van, és akkor itt megint visszutalhatunk Freudra, Spíróra, akkor mindenkiben egyfajta ösztönszerű önvédelmi reflex jön elő, ami már nem racionális, és akkor a legkönnyebb, a legjobban érthető megoldásokra lesznek fogékonyabbak, vagy pedig éppen az erőszakot tartják az egyetlen megoldásnak, ahogy ezt a bizonytalanságot meg akarják oldani. Többször hivatkozott már rá, hogy ez egy átmeneti korszak. Mi erre a biztosíték, hogy ez nem egy végleges korszak, hanem csak egy átmeneti, és majd az inga visszaleng? Azt én nem gondolom, hogy a történelemben van végleges időszak.
ez lehet éppen az optimizmus alapja. Egyrészt ez persze azt is jelenti, hogy egy jó időszak, egy jó korszak, egy fejlődő korszak sem végleges, tehát én nem hiszem, hogy állandó fejlődés az lehetséges lenne, és a cél az a földi mennyország, de egy rossz korszak, egy lefelé tartó korszak sem jelenti a véget. Tehát azért minden birodalomnak egyszer véget szakadt, minden egyes lefele tartó korszakban. Egy része voltak azért mindig pozitív változások, másrésztől éppen a reakciókat is előhívja, hogy ezen változtatni kell. Tehát az említett elmúlt 80 év, amit mint pozitívumként említünk, akár az európai integráció, akár az, hogy a háborút bűncselekménynek tartjuk, akár a jóléti állam. Hát ezek mind a második világháború, lehet így mondani, teremtményei. Ha nincs második világháború, akkor nem biztos, hogy ma van európai integráció és európai szociális jóléti állam. Ön szerint mi a viszony ma a nyugati világban a közösség és az egyén között? Miért van az, hogy az embert, az emberi lényt sok ideológus és politikus meg akarja fosztani a szabadságától, attól, hogy ő individuum? Szóval miért van az, hogy az egyén identitását, vagyis hogy ki ő, kifejezetten csak a nemzetével, a nemével, vagy éppen a családjával, azaz kizárólag a kisebb-nagyobb közösségével akarják meghatározni, és a szabadsága szerintük kizárólag a nagy közösségnek, a nemzetnek van, sohasem az egyénnek. A jobb oldal szokta a bal oldalt mostanság ezzel vádolni, hogy csak az identitások számítanak, elsősorban ugye a nem identitások, meg ezek a viták, de az tény és való, hogy akik aztán igazán élenjáróak ezekben az identitáspolitikákban, azok éppen a jobb oldaliak, mert ott van az egyén csak, mint a nemzet része meghatározva, ráadásul egyetlen nemzet részeként, ami mindig egyfajta konstrukció, hát mindenki része többfajta közösségnek. Én a Habsburg monarchiával is foglalkoztam, és ott annak a tanulság éppen az, hogy valaki lehetett egyszer isztriai, horvát, de esetleg az anyanyelve olasz volt, és talán a legfontosabb identitása meg a vallásához kapcsolódott, tehát nincsenek egyetlen identitások, és valóban egyes jobboldali irányzatok, azok valóban az egyéneket egyetlen identitáshoz akarják kötni, és ennek révén egy közösségbe akarják bezárni. Hogy te csak... miért? Hogyha valakinek azt mondjuk, hogy te csak magyar vagy, az bizonyos értelemben akár legalábbis időlegesen a bizonytalanságára ad egyfajta gyógyírt, mert akkor lehet, hogy a világ összeomlóban van körülötte, nem érti a világot, globalizmus van, de tudja, hogy magyar, és akkor ez bőven elegendő az ő jó érzéséhez. Másrészt pedig, ahogy említette, az egyén az a szabadsághoz kapcsolódik, az egyéniség az a szabadsághoz kapcsolódik. Persze közösségben is meg lehet szabadságot élni, de hogyha csak a közösséget helyezzük előtérbe, akkor ott már nem a szabadság, hanem mondjuk esetleg az egyenlőség vagy a testvériség válik a legfontosabb gondolattá. És ez miért probléma a hatalom számára? Hát azért, mert ugye, ha az egyének szabadok, akkor szabadon tudnak dönteni, szabad erkölcsi választásokat tudnak tenni, kritikusan tudnak gondolkodni, hiszen a szabadság és a felelősség az a kritikus gondolkodáshoz kapcsolódik, és hát a hatalom nem szeretné, hogy az egyének kritikusan gondolkodjanak. Tehát ebben az értelemben jobb, hogyha az egyén magát nem a szabadságában fogalmazza meg, hanem egy közösség részeként, és azért tegyük hozzá, hogy amikor itt közösségről beszélünk, akkor ez akár egy szép gondolat is lehet, hogy egy közösség részei vagyunk, mindannyian egyenlőek vagyunk, de azért mindig kiderül, hogy a közösségen belül vannak egyenlőbbek, sőt a közösségnek aztán hirtelen lesz egy vezére is. Tehát a közösségi gondolat ott lesz igazán veszélyes, amikor mindenki a közösségben egy vezért kezd el követni, és értelemszerűen az adott vezérnek jobb, hogyha mögötte egy közösséggé formált massza áll, és nem szabad egyének, akik esetleg talán nem mindig követnék a vezért. A bajok legfőbb oka sokak szerint az, hogy tömegtársadalomban élünk. José Ortega y Gasset, spanyol filozófus 1930-as könyvében, a Tömegek lázadásában azt írta, idézem, az európai civilizáció automatikusan hozta létre a tömegek lázadását. Ennek van egy pozitív hozadéka, a pompás gyarapodás. Ám a jelenség másik oldala rémisztő, ami az emberiség erkölcsi hanyatlásával esik egybe, amelyben egyre nagyobb a szerepe a tömegmanipulációnak, ahogy ma nevezzük. A tömegmanipuláció, mint olyan, ebben miért a demagógok, a nacionalisták, a leegyszerűsített világmagyarázók a sikeresebbek?
Egyébként ugye az athéni demokráciában jelentek meg a demagógok, tehát ez se egy teljesen új jelenség, hogy a demokráciában, ha csak ösztönlények vannak, ugye erről beszéltünk, hogy mi a demokrácia ős dilemmája, hogy az ember végső soron ösztönlény. Ha csak ösztönlények vannak, és a demokráciában nem felelős, szabad polgárok közösségéről beszélünk, hanem ösztönlények tömegéről, akkor valóban mindig tudnak jönni demagógok, akik az ösztönökre hatnak. És akkor a demokrácia onnantól kezdve már nem arról szól, amiről kéne szólnia, hogy közösen, felelősen vitassuk meg a dolgainkat, hanem az ösztönök hatnak, és a demagógok az ösztönöket próbálják meg kihasználni. És így aztán eljutunk oda, hogy tömegek a világ nem is egy országában ilyenfajta demagógokat, illetve akár bűnözőket választanak meg és tűrnek el vezetőként a demokráciákban is. Csak hogy egy legutóbbi példát említsek, ugyan 2024 májusában, tehát az amerikai választások előtt, ha jól emlékszem, 34 rendbeli üzleti iratok meghamisításával elítélte a bíróság Trumpot, mégis 77 millió amerikait ez kicsit sem befolyásolt a tekintetben, hogy országuk elnökévé válasszák ezt az embert. Mivel magyarázza, hogy a tömegek a világ nem is egy országában ilyen típusú embereket, ki kell mondani, bűnözőket megválasztanak és tűrnek el vezetőként, lásd az Egyesült Államokat. A 90-es években Berlusconi már bemutatta azt, amivé a világ később válhat. Valóban Berlusconinál is lehetett látni, hogyha kiderült egy prostitúciós ügye, akkor még akár növekedett is a népszerűsége. Ennek valószínűleg épp ez az oka, hogyha az emberek egy vezért követnek, mert ösztönszerűen cselekednek, és csak közösségben tudják magukat elképzelni, és onnantól kezdve már nem szabadon, kritikusan gondolkodnak, hanem a vezért követik, akkor a vezér lehet bármilyen, őt követik. Tehát az ösztönszerű gondolkodásnak éppen ez a problémája, hogy nem racionálisan gondolkodik, nem racionálisan hozza a döntést, hanem a vezért nem azért fogadják el, mert ő a legjobb, a legszebb, a legokosabb, hanem mert ő a vezér. És mennyiben tekintettük ezek a mai populista vezetők, Trump, Putyin, Xi, kínai elnök, vagy az izraeli miniszterelnök Netanyahu és Orbán a 20. századi autokraták örököseinek, vagy ők teljesen új típusú politikai aktorok? Azért vannak itt is jelentős különbség, akárcsak, hogyha a nyugati szélsőjobboldali pártokat vesszük, nekem az a tézisem, hogy számos, vagy legalábbis a többségük demokratikusabban gondolkodik, mint maga Orbán. Egy német AfD, vagy egy olasz Matteo Salvini is demokratikusabban gondolkodik, mint Orbán. Másrészről, ugye Marxnál, ugye Karl Marxnál, Marx Károlynál van az a mondás, hogy a történelemben a dolgok ismétlődnek, de másodszor paródiaként, és valóban azt lehet látni, hogy azért mégsem Hitler és Stalinokkal van dolgunk, mondjuk most Putyint egy kicsit hagyjuk kívül, mert ő már kezd ilyen jeleket is mutatni, de azért Trump, de a Orbán azért nem lehet hasonlítani őket Hitlerhez vagy Stalinhoz, hanem egyfajta paródiáját adják a demokráciának is, és ebben jelennek meg ők igazából autoriterként. Tehát nem is az a cél, hogy ők valamiféle nagyon kemény, durva diktatúrát bevezethessenek, hanem éppen az a cél, hogy a demokrácia lényegét, a felelős döntést, a szabadságot, a szabad polgárok gyülekezetét, azt teljesen értéktelenítsék, a saját, sokszor akár nevetséges magatartásukkal, ahogy Trump viselkedik, leértékeljék, és onnantól kezdve ők inkább bűnszervezetként működjenek. Tehát szerintem a mai autokráciák legalábbis, amiket láthatunk Orbán esetében, vagy Trumpnál, azok nem is egy ideológiát követnek, hanem gazdasági érdekeket láthatunk. Tehát nagyon nehéz lenne meghatározni, hogy mi Trumpnak egyébként az ideológia alapja. Ő nem egy fasiszta politikus, fasizmus se akar, Orbán se az, hanem itt gazdasági érdekek jelennek meg, és ügyesen felhasználják, hogy akkor ezt az egész vezérelvű gondolkodást, az emberek ösztöneire való hatást, ezt föl tudják használni azért, hogy hatalomban maradjanak. Ezeknek az embereknek a viselkedésében mennyi az új és mennyi az ismétlődő történelmi reflex? A 20. század autoriter tendenciáinál is azt érezhettük, hogy az ösztönökre kezdtek el hatni. Stalin is, hát jobban Hitler, és elsősorban negatív ösztönökre, mert az emberben vannak pozitív ösztönök is, az empátia is egy ösztön. Ha látunk valakit az utcán, és fölsegítjük, igazából az is egy ösztönös reakció, tehát lehetne az emberekben meglévő jót is előhozni. Az autoriter rendszereknek az az érdekük, hogy az emberek közötti negatív ösztönöket erősítsék,
ezzel a saját hatalmukat erősítsék meg, mert amit beszéltük, nem érdekük, hogy szabad, felelős polgárokból álljon a demokrácia, hanem ösztönlényekből, akik a vezért követik. A jelen eseményeit figyelve visszatérünk a 19. század gyarmatosító imperialista világához, csak épp modern eszközökkel és geopolitikai nyelvezettel? A második világháború utáni időszak az lett volna egy igazi átmeneti időszak, gyakorlatilag egy zárójel a történelembe, és most visszatérünk ahhoz a politikai realitáshoz, ami mindig is jellemezte az államokat, és akkor hozzá kell innentől kezdve szoknunk ahhoz, hogy ha Putyin meg akarja szerezni Ukrajnát, akkor háborúban vagy megszerzi, vagy nem szerzi meg, és ha Trump meg akarja szerezni Grönlandot is, akkor majd vagy megszerzi, vagy nem szerzi meg, mert nincsenek jogilag lefektetett erkölcsi normák, hanem a puszta erőszaknak kell döntenie. Tehát épp ez a veszély, megint visszajutunk a ösztön kérdéséhez, hogyha egy államon belül meg is teremtjük a demokráciát, az államok közötti térben mit csinálunk? Az államok egymás között is idézőjelben ösztönszerűen kezdenek el viselkedni, és aki erősebb, az győz, vagy pedig azt mondjuk, hogy nem, azért a nemzetközi jog, a szabályok és bizonyos erkölcsi érzék is azok az államokat mégiscsak kössék. Na jó, innen fogjuk folytatni a beszélgetést, de most beiktatunk egy nem több, mint alig fél perces szünetet, jönnek támogatóink, aztán folytatjuk, mert még sok kérdésem van ám. Lepd meg, aki fontos, egy közös Cinema City mozi élménnyel. Mert az együtt töltött pillanatok, a minőségi idő a legmaradandóbb emlék. Gree energiahatékony légkondicionálók és hőszivattyúk hazánk és a világ első számú klímamárkájától. Gree, az otthon nyugalma. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Folytatjuk az eszmecserét Jeket Péter jogásszal, történésszel, leegyszerűsítve arról, hogy lehet-e hinni az emberiség haladásában, vagy inkább kételkedjünk benne, hogyan lehet és miért van egyszerre jelen a világban a jó és a rossz, és melyik diadalmaskodik a történet végén. Nem tudom már, hol olvastam, hogy ha egy nép vagy egy korszak nem tudja, vagy elfelejtették vele, hogy a biztonságot a szabályokra épülő rend jelenti, akkor el fogja hinni, hogy a biztonságot csak a diktatúra tudja garantálni. Ezt a szabályokra épülő világrendet kérdőjelezi meg manapság ugye 3 nagyhatalom, Kína terjeszkedési vágya, Putyin úgymond birodalmi ambíciói, és Trump üzleti szűklátókörűsége, illetve tudatlansága. Ön szerint lehet-e reménykedni abban, hogy legalább az európai józanabb politikusok, és remélhetőleg az európai józanabb népek felismerik a diktatúra felé mutató fenyegető veszélyt, vagy ez csak illúzió? Az biztos, hogy sokan felismerték. Tehát az, hogy van ellenreakció Trumpal szemben is, és a nyugati kultúrkörben ott azért lehet látni az emberek egy része, és a nyugati társadalmakban azért még mindig a többsége érzi ezt a veszélyt, és erre reagál. Tehát itt valóban van egy tanulási folyamat. A tanulási folyamat bizonyos értelemben sikeres is volt, mert azért nem olyan könnyen történnek ezek az autoriter változások, hogy azt a 20-as, 30-as években láthattuk, mert már tudjuk, hogy a 20-as, 30-as évek mit jelentettek. Az biztos, hogy Európa ma egy harapófogóban van, ugye a kínai gazdaságtól jelentősen függ, és kérdéses, hogy Kína milyen irányba indul el, és azt lehet érezni, hogy Amerika, mely Európa számára egy védhatalom volt, szövetséges volt, az kezd leválni róla, sőt, ugye Európát egyfajta dekadenciaként igazából a Trumpi adminisztráció majdnem az első számú ellenségként nevezi meg, Putyin pedig katonailag fenyegeti Európát, tehát az biztos, hogy Európa egy nagyon-nagyon nehéz geopolitikai helyzetben van. Itt talán még azt is meg lehet kockáztatni, hogy talán történelmileg se volt ilyen helyzetben, hogy 2 oldalról, sőt, hogyha Kínát is oda vesszük, 3 oldalról ekkora nyomás alatt legyen, és közben Európa azért továbbra sem egységes, és nem csak, hogy nem egységes, de az Európai Unión belül is ott vannak azok az erők, amelyeket én nem populistának neveznék, hanem az európai közös hazánk tekintetében hazáruló erők, amelyek éppen ezeket az EU-n kívüli hatalmakat támogatják. Hogyha lefordítjuk akár Orbánnak, akár Simeonnak Romániában a trumpizmusát, de ez látható, hogy a nyugati
szélső jobb oldalon nem csak egyfajta putyinizmus van, hogy Putyin pozitívan tekintik, hanem Trumpot is, az igenis egy európai nézőpontból hazárulásnak számít. Na de a kérdésem az volt, hogy felismerik-e a népek, illetve az európai vezetők, hogy diktatúra felé mutat számos fenyegető veszély? Sok tekintetben reagálnak is, hát ugye Svédország, Finnország belépett a NATO-ba, feladta a semlegességét. Romániában az Alkotmánybíróság ugye fellépett az elnök választás első fordulója esetén, aztán egy nagy társadalmi tüntetés hullám volt az Németországban az AfD-vel szemben. Egyébként megvan az a konszenzus még mindig a jobb közép és a bal közép között, hogy inkább ők együttműködnek, de nem veszik be a szélső jobb oldalt ebbe a kormányzatban, de az tény és való, hogy kérdéses, hogy ez az ellenállás meddig tud fennmaradni, és pusztán jogi eszközökkel megoldható, mert be lehet tiltani az AfD-t, vagy ki lehet zárni egy román elnökjelöltet, de akkor jön egy másik. Ugye a román államfőválasztás ezt mutatta, hogy az egyiket kizárták, akkor győzött a másik szélső jobboldali. Az AfD-t be lehet szüntetni, akkor majd jön egy másik párt is. Tehát az biztos, hogy csak jogi eszközökkel nem lehet a védelmet megoldani, hanem itt társadalmilag kell felismerni, hogy mindez hova vezethet. Ettől függetlenül azért az is igaz, hogy a társadalomban felgyülemlett bizonytalanságra is reagálni kell. Tehát, hogyha azok az emberek, akik a populista, szélsőjobboldali pártokra szavaznak, csak azt érzik, hogy el vannak utasítva, és őket egyre inkább szélsőségesnek tekintik, és karanténba zárják, akkor a bizonytalanságuk is növekszik, és a dühük is növekszik. Tehát valóban vannak olyan ügyek, és itt most nem is a migrációt említeném, mert szerintem nem ez a legfontosabb ügy Európában, akár a szociális kérdések, akár a globalizáció miatt a munkahely elvesztéseknek a lehetősége, amelyekre reagálni kell. Hogyan kellene reagálni egy nem szélsőséges pártnak ezekre a problémákra? A problémákat valószínűleg meg kell tudni nevezni, tehát az nem megoldás, hogyha azt mondjuk, hogy a problémák megnevezése már maga szélsőség. Tehát a demokrácia arról szól, hogy el lehet mondani a vitákban a véleményeket, az álláspontokat, és abban kell bízni, hogy felelősségteljes döntést hozunk. Ehhez hozzátartozik az is, hogy valóban akár radikálisnak számító véleményeket is el lehet mondani. Svájcban a szélsőjobboldali párt 40 éve része mindig a kormánykoalíciónak, és az ő álláspontjaikat is meghallgatják, de ennek révén akár be is vonják őket a döntéshozatali folyamatba, amely viszont mérsékli őket. Tehát a kérdés az, hogy pusztán ellenállással, karanténnal, cordon sanitaire, ugye azt szokták nevezni, lehet-e ezekre a szélsőségekre reagálni, lehet-e a szélsőségeket úgy fenntartóztatni, hogy akkor rendben, minden egyes elnökválasztáson kizárja majd az Alkotmánybíróság a problematikus jelöltet, mert egy idő után akár eltűnhet a demokratikus többség, és Kelet-Európában ez a veszély fennáll, tehát úgy érezhetik magukat mondjuk kelet-német AfD szavazók, hogy ők bármilyen problémát fölvetnek, azonnal nácinak számítanak. Ha ők így érzik, akkor egy idő után lehet, hogy tényleg nácivá is fognak válni. Tehát, hogy a problémáikat azért valamilyen módon meg kell hallgatni. És lehetőséget kell adni arra, hogy ezek a problémák ne ösztönös válaszokat szüljenek, mert ez a veszélyes demokráciára, hanem racionális válaszokat. És akkor itt valóban a migráció kérdésében lehet akár egyfajta jobboldalibb fordulatot is szorgalmazni, hogy esetleg Európa valóban nem tud mindenkit befogadni. Lehet beszélgetni arról, hogy a jóléti államot hogyan lehet egyébként baloldalibb eszközökkel megvédelmezni, tehát hogy a vitákat visszavinni racionális megoldások irányába, de a problémákat beengedni a vitákba. Tehát nem azt mondani, hogy bizonyos problémákról eleve nem beszélünk, mert azok már veszélyesek, mert nem a problémák megnevezése a veszélyes, hanem az a veszélyes, ha azokra ösztönszerű válaszokat adunk. Ha fel is ismerik az európai józanabb politikusok és a józanabb európai népek, hogy diktatúrák fenyegetése egyre erőteljesebb, és hogyha Európa mondjuk magára is talál a nyugati civilizációnak a világban megmaradt szigeteivel együtt, utalhatok itt például Kanadára. Kérdés, hogy túl tudja élni a három agresszív nagyhatalom szorítását? Túlélhető-e egy ekkora erőfölény, például Európa számára?
Hát igen, ez a nagy kérdés, tehát, hogy Európa ebben az értelemben valóban én is úgy látom, hogy egy nagyon-nagyon rossz helyzetben van, mert egyébként ugye a 19. századig Európa meghatározó világpolitikai tényező volt. Még az első világháború után is. A második világháború után Európa megnyerte magának legalábbis az egyik fele Amerikát szövetségeseként és védhatalomként, és most viszont az a helyzet, hogy Európa egyedül maradt, mint hogyha minden nagy hatalom vele szembe fordulna, és közben Európa meg nem egységes, hanem belül is megpróbálják bomlasztani. Tehát ez valóban egy óriási nagy kihívás Európa számára. Talán Amerika esetében abban bízhatunk, hogy Trump nem lesz örökkévaló, azért az amerikai demokrácia valamivel erősebb, mint az orosz demokrácia. Vagy talán valamennyire szelídül, mert azért itt az utóbbi napok fejleményét, ha figyeli az ember, J.D. Vance mondjuk a müncheni találkozón, ahhoz képest, amilyen Münchenben volt, már sokkal szelidebb hangot ütött meg Európával. Nem tudom, hogy erre felfigyelte. Igen, hát ugye azt beszéltük, hogy az újkori autoriter rendszerek nagyon sokszor inkább paródiák, tehát Trump inkább egy bohóc, mint egy diktátor. Egy olyan bohóc, aki persze gazdasági érdekeit, akár kriminális érdekeit is akarja érvényesíteni, de azért elsősorban inkább úgy lehet ránézni, mint egy színház, amely vagy szórakoztat, vagy nem, de azért nem autoriter politikus teljes mértékben, és valóban állandóan változik a véleménye, ez Ukrajna kapcsán is ugye láthatjuk. Tehát, na de azért ez nem egy hosszú távú stratégia, hogy abban bízunk, hogy a velünk szemben álló bohóc az tényleg egy kedves bohóc marad, és nem fog teljesen megőrülni, és közben azért Putyin meg nem egy bohóc. De elképzelhető, hogy Európát ez a válság felrázhatja. Persze a lehetőségek között az is benne van, hogy szétesik. Tehát, hogyha az európai államok elkezdenek teljes mértékben nemzetállami szinten önállóan reagálni, ki megpróbál az oroszokkal kompromisszumra kötni, vagy Amerikával egyfajta különbékét kötni, akkor Európa szétesik, mert Közép-Európában azt gondolni történelmi tapasztalat után, hogy majd mi kiegyezünk birodalmakkal, és ők engedik, hogy mi itt a mi kis paradicsomunkat berendezzük, hát az éppen nem arról tanúskodik, hogy tanultunk is bármit a történelmből, mert amikor Közép-Európában vákum keletkezett, mondjuk a Habsburg monarchia szétesése után, abba azonnal betörtek, hát akkor még a német meg az orosz birodalom. Ma gyakorlatilag ezt az első világháború utáni közép-európai helyzetet lehet kivetíteni egész Európára, hogy minthogyha egész Európában keletkezhetne egy vákum, ez a negatív forgatókönyv, ahova Amerika és Oroszország nem Európát, vagy akár csak a kisebb európai államokat segítve törnek be, hanem a saját érdekeiket fogják érvényesíteni, és valóban itt az a nagy kérdés, hogy az európai politikusok ezt felismerik-e, és hogy az európai társadalmak felismerik-e. Mert demokráciában élünk, tehát meg kell győzni az európai polgárokat arról, hogy a németeknek igazából miért érdekük Ukrajnát támogatni, miért lenne akár Ausztriának érdeke még a NATO-ba is belépni, stb. De azért nem az a tapasztalat, legalábbis a közelmúlt tapasztalata, hogy ezt a népekkel olyan könnyen meg lehet értetni. A népek a saját pénztárcájukra, a saját életükre, életszínvonalukra gondolnak elsősorban. Hát ezt kell nekik jobban elmagyarázni, tehát valóban arról van szó, hogy el kell magyarázni, hogy az európai egység az nem csak egy értelmiségi vágyálom, meg értelmiségiek beszélgetnek erről, hogy jó dolog közös európai hazát építeni, hanem hogy mi ennek a gazdasági vonzata, ha Európa szétesne, és valóban az emberekben azért van egyfajta biztonságvágy is, és az is összeránthatja az európaiakat, ha komolyan érzik majd a háborús fenyegetettséget. Ha sikerül is megváltoztatnia és uralma alá hajtani ennek a három hatalomnak a világot, mennyi időnek kell eltelni ahhoz, hogy egymással ne ütközzenek, mert előbb-utóbb az érdekeik szembefordítják őket egymással is. A történelmi előzményekből is ez következik. Szóval meddig úszhatna meg az emberiség egy újabb világégést? Valóban a fő probléma és a fő veszély az éppen, hogy a birodalmak kerülhetnek egymás ellentétbe. Tehát itt Európa kezd egy mellékszereplővé válni, ami abban az értelemben akár jó is lehet, hogy akkor megmaradhat a béke szigetének, hogyha a nagyhatalmak csapnak csak össze, és azért az egyértelműen látható, hogy mondjuk Trump azért nem foglalkozik annyit Ukrajnával és Oroszországgal, mert az ő fő ellenfele Kína. Tehát szerintem a fő kérdés az értelemszerűen az USA és a Kína kapcsolata,
Az oroszok azok megmaradtak egy 19. századi erőszakos imperializmusnál, ami azonban azért gazdaságilag sokat nem hoz nekik, és ez Kína is érzi, és ezt kihasználja, hogy bizonyos retorikai szinten a kínai pártvezetés az megpróbál közösködni, vagy úgy tenni, mint hogyha közösködne Oroszországgal, az szerintem azért nem mutatja valós kínai érdekeket, amelyek nem barátságot mutatnak Oroszország irányába, hanem Kína kihasználja azt a helyzetet, hogy Oroszország gazdaságilag gyenge. Na de ez a kérdés, hogyha ez a három nagyhatalom, mert a történelmi előzmények oda mutatnak, egymásnak esik, akkor mennyiben úszhatja meg az emberiség az újabb világégést? Különösen, mert atomhatalmakról van szó. Ami az emberiséget megvédheti egy nagy összecsapásról az, hogyha a gazdasági érdekek jelennek meg, és azért Kína ebben a szempontból azért racionálisan cselekszik eddig is, tehát egyébként még Tajván se támadta meg, elképzelhető ezt megteszi, de valahogy a kínai logika az inkább arról szól, hogy ők gazdaságilag építik az impériumokat, ebben sikeresek is, Afrikában jelentősen jelen vannak, egyébként Európában is, Montenegró, stb. Tehát ott is jelen vannak, és ők egy gazdasági impériumot építenek, amihez azért nem biztos, hogy jól jön, hogyha egy atomháborúban szétverik az országokat, mert akkor gazdaság sem marad. Egy kicsit most hazai vizekre veznék. 2 hónappal ezelőtt, március 15-én a magyar kormányfő ünnepinek mondott beszédében túlélő poloskák eltakarításáról értekezett, mint ez azóta kiderült, a poloskákon magyar politikusokat, bírókat, újságírókat, civil szervezeteket, politikai aktivistákat értett az ország vezetője. És erről többeknek az jutott az eszébe, hogy Ruandában 1994-ben sok ezer tuszit és mérsékelt hutut koncoltak föl a hutu milíciák és lakosok, miután az egyik hutu politikus csótányírtást követelt, majd, ha jól emlékszem, a Bozót Rádió elkezdte folyamatosan közzétenni a legyilkolandó tuszik és mérsékelt hutuk nevét, illetve lakcímét. A népírtás, közel 800 000 ember legyilkolása alig 100 nap alatt zajlott le. A szóhasználat és az uszítás tulajdonképpen nagyon hasonló 30 évvel később a mai Magyarországon, bár a következmények remélhetőleg nem lesznek ugyanazok. Ön szerint, ez itt a kérdés, mitől függ, hogy az uszítás átcsap-e vérengzésbe, vagy megmarad a gyűlölködés szintjén? Értelemszerűen egy politikus, ha ilyen kifejezéseket használ, akkor éppen, hogy az ösztönökre akar hatni. Ha valaki poloska, akkor ott nem tudunk érvelni, mert poloskákkal nem tudunk érvelni, sőt a poloskát el kell pusztítani. Tehát ezen nyelvezet mögött, amikor az ellenfeleinket állatokként írjuk le, igazából valóban ez áll, hogy az ellenfeleink azok nem emberek, azok elpusztítandók. És valóban a magyar történelem azért van ennek már példája, hogy ez hova tudott vezetni, hiszen ugye a holokauszt sem a holokauszttal kezdődött, hanem azzal kezdődött, hogy a zsidókat különböző egyébként valóban állatokként nevezték, ők is voltak poloskák, bolhák, csótányok, stb. A 19. század végén, a 20. század elején erre még azt mondhatták, hogy radikális nyelvezet, ha a zsidókat így nevezzük, aztán most már tudjuk, hogy ez hova vezethet, és éppen ezért kell élesebben föllépni akkor, hogyha egy politikus az ellenfeleit állatokként írja le. És ezért valóban Orbán, amit tesz, az az, hogy ő a legnegatívabb érzelmekre, ösztönökre próbál hatni, azt üzenve, hogy az, aki velem szemben áll, az már csak nem, hogy ellensége a nemzetnek, hiszen ugye korábban erről volt szó, hogy a baloldal ugye genetikailag nem része a nemzetnek, meg hasonló, hanem egyszerűen most már állatok állnak Orbánnal szemben, és itt valóban fennáll annak a veszélye, hogy ez erőszakba átcsaphat. Talán a magyar társadalom valamilyen értelemben azért pacifistább, és nem fog itt kirobbanni polgárháború, de azért lehet látni a példákat, hogy fideszes aktivisták ellenzékiekre miként reagálnak, és emögött ez áll, és Orbán ezzel tudatosan játszik. Orbán Viktor március 15-i poloskázó beszédének volt egy hazai előzménye Tordján József szemében, aki 1996-ban így fogalmazott: amíg a liberális férgek belülről rágják édes hazánk nemes testét, addig a liberális dökkesejük kívülről tépik, szaggatják. Tordján liberális férgei és Orbán túlélő poloskái között közel 30 év telt el. Mi kellett ahhoz ön szerint, hogy egy véresztályú ellenzéki vezető, Tordján,
egykori uszítása alig 30 év elteltével kormányfői szinten, azaz az állami politika szintjén ismétlődjön meg. Mint hogy erkölcsi normák lehullottak volna, tehát hogy másképp reagál a közvélemény, másképp reagált Tordjára, mint Orbánra, bár azért tegyük hozzá, hogy Orbánnal szemben is volt azért ellenreakció, tehát azért nem az egész társadalom fogadta el, hogy Orbán ellenfelei poloskák lennének, de Orbán a magyar társadalmat azért erőteljesen megdolgozta már. Tehát az, hogy ez bekövetkezhetett, hogy az ellenfelei most már állatok, annak azért volt egyfajta előképe, amikor először még csak a menekültek voltak állatok, vagy a baloldal genetikailag nem része a nemzetnek, vagy csak akkor van nemzeti kormány, hogyha ő van hatalmon. Tehát a társadalma sokkal jobban Orbán megdolgozta. Tordján kiállt és mondott valamit, ami valószínűleg egy túlzás volt, amit ő akkor beszélt. Már 1996-ban Tordján népszerűsége, ennek most utána néztem, csökkent a szörnyűséges beszédét követően, Horn Gyula akkori kormányfő népszerűsége meg nőtt, vagyis sok jobboldali magyar is észnél volt akkoriban, mert megdöbbentette őket ez a beszédmód. Létezik gyilkos ösztönkollektív formában? Egy nép, egy társadalom hogyan és mitől válik agresszívvé? Az biztos, hogy ha ezekre az ösztönökre hattunk, akkor egy idő után az ösztönök azok agresszióvá változhatnak, tehát valóban ruandai példa, de mondjuk akár csak ha Jugoszláviát nézzük, Jugoszlávia Tito alatt alapvetően a népek békésen együtt éltek, aztán hirtelen egymásnak estek azon az alapon, hogy ki milyen nemzetiséghez tartozik. Már megint itt vagyunk a közösségi gondolkodásnál, amikor fontosabbá válik az én nemzetiségem, mint a másik, és a másik nemzetisége az igazából már egy állatias, és innentől kezdve valóban a gátlások, a Freud értelmezett gátlások lehullanak, és akkor fel lehet lépni mindenkivel szemben. És épp amikor egy politikus az ellenfelét állatoknak nevezi, akkor pont ezeket a gátlásokat akarja híveiben leépíteni. Azt én nem tudom, hogy Orbán tudatosan arra játszik, hogy ennek a vége nyílt erőszak legyen. Lehet ennek realitása, úgy gondolja? Ha Orbán nem nyeri meg a választásokat, akkor én nem gondolom, hogy ő békésen át lenne hajlandó adni a hatalmát, és ebben az esetben neki jól jön, hogyha van egy olyan tömeg mögötte, amely a nyílt erőszakot is tudja alkalmazni, ehhez pedig be kell bizonyítani, hogy itt nem csak ő esetleg elveszti a választásokat, hanem poloskák kerülnek akkor helyette a hatalomra. Popper Péternek, az igen nagy tudású és érzékeny pszichológusnak volt erre a jelenségre egy magyarázata, ide idézem most: az ocsmány beszéd felmenti az embert a bűntudat alól. Az ilyen beszéd ugyanis azt sugallja, hogy akiről szó van, az nem igazán ember, csak valami emberszerű lény. Ennél fogva nem illetik meg semmiféle jogok, semmiféle védelem vagy méltányosság, ezért nem nagy a távolság a verbális és a valóságos agresszió közt. Mert módszeresen beleivódik az emberek tudatába, hogy ez csak cigány, nem igazán ember, ez csak zsidó, ez csak komcsi, nem igazán ember. Fölmenti a bűntudat alól a pusztítót, a gyilkost, hiszen nem igazi embereket öl, csak tetveket. Ezért iszonyúan veszélyes, és azért, mert az ember értékrendjében rettenetes zűrzavart képes okozni. Ilyenkor a gonoszság végső pontjáig megy el, nem is ember az, csak egy tetű. Vagyis, ahogy én értem, a poloskázós, csótányozós beszéd erkölcsi gátakat rombol le, épp azokat, amelyeket a kultúra hosszú évszázadok alatt beépített az emberbe, nem? Igen, meg hát ugye arról van szó, hogy ha az ellenfelemet elismerem emberként, elismerem a nemzet részeként, elismerem demokratikus vitapartnerként, akkor valóban nagyon nehéz megindokolni vele szemben azt, hogy esetleg miért kell akár erőszakot is alkalmazni. Tehát igazából itt, amikor a gátlásokat, ahogy az említett idézet is mondja, lebontják az emberekben, akkor nem csak arról van szó, hogy az erőszakra felkészítik őket, de egyfajta felelősségvállalásra is megszabadítják őket, mert valóban, ha az ellenfelem nem ember, hanem egy tetű, akkor egy tetűnek a meggyilkolása az egy jóval kisebb erkölcsi bűn, mint hogyha embereket, felelős polgártársaimat akarnám megölni. Tehát valóban éppen ezért, ha az ellenfeleket leértékelem, akkor könnyebben lehet velük szemben a gyűlöletet is szítani, mert ha azt mondom, hogy ő is egy ember, legfeljebb nem ért velem egyet, akkor esetleg a Fidesz szavazók se gondolnák azt, hogy megsemmisítendő. A tömegek miért vonzódnak újra és egyre inkább az erődemonstráló, cinikus, egyszerű igazságokat kínáló autoriter vezetőkhez, semmint a racionális, liberális gondolkodáshoz?
Biztos a racionális gondolkodás az nehezebb, eleve gondolkodást igényel, racionális érvek megértését igényli. Éppen ezért sokaknak jó a közösség, mert úgy érzik, hogy a közösségen belül nincs ellentmondás, ott mindenki ugyanazt gondolja, esetleg éppen azt, amit a vezér szeretne, hogy gondoljanak, akkor még egyszerűbb a gondolkodás terhétől megszabadulni, és a közösség éppen ezért jó sokaknak, mert ott kevésbé kell gondolkodni, megvan az egy vélemény, mindenki azt vallja, és mindenki, aki ezen kívül van, az ellenség. A 20-as, 30-as években nácikhoz közeli jogtudósoknak volt is olyan elméletük, hogy a demokrácia az nem más, mint homogenitás, tehát egyszínűség, mindenkinek azonosan kell gondolkodni, mert az az igazi demokrácia, ahol nincs ellenvélemény, ahol mindenki ugyanazt gondolja, együtt lépünk, együtt dobban a szívünk, és ez lenne az igazi demokrácia. Tehát egy Carl Schmitt nevezettű német jogtudós azt mondta, hogy a demokrácia akkor lehetséges csak, ha másként gondolkodókat megsemmisítjük. Ő szó szerint ezt írta, és így képzelte el a demokráciát. És a mai populisták is így képzelik el a demokráciát, hogy az ellenvélemény nem jó, az ellenvéleményt képviselők azok nem részei a nemzetnek, csak a többségnek van igaza, és aki a többség véleményét, igazát nem fogadja el, az nem része már a demokratikus közösségnek. Tehát pont a demokrácia egyébként ugye arról kell, hogy szóljon, hogy van mindig többség, és van kisebbség, a kisebbség jogait védelmezni kell, a kisebbség véleményét meg kell érteni, sőt, nem csak többség és kisebbség, mint két közösség áll egymással szemben, hanem különböző szabad egyének, különböző véleményekkel vitatkoznak egymással. Ha már itt tartunk, a demokrácia történelmi értelemben kivétel vagy szabály? És mennyire értékeljük túl a demokratikus eszméket, ha azok ennyire törékenyek? Amit ma demokráciaként ismerünk el, az valóban a második világháború után terjedt el leginkább. Persze megvoltak már az előzménye, mert az Egyesült Államok, Svájc, stb. Már előtte is ezt fel tudta mutatni, de ebben az értelemben valóban most egy olyan kritikus ponthoz érkezünk, ahol fölmerülhet, hogy a demokrácia mennyire működőképes államforma ösztönlények számára. De a demokrácia elméletben valóban van egyfajta még fordulat is, nemrég jelent meg pont egy német szerzőnek egy könyve, amely azt állítja, hogy a demokrácia nem egy működőképes forma, mert hogyha végig gondoljuk, hát hogyan lehetséges az, hogy alapvetően az ösztöneik által meghatározott, többségükben egyébként nem is annyira művelt, tájékozott emberek összessége majd hirtelen jó döntéseket tud hozni, tehát majdnem azt lehet inkább kérdezni, hogy hogyan működhetett eddig a demokrácia, és az, amit most látunk, minthogyha az lenne a szükségszerű következménye a demokráciának. Igen ám, de a demokrácia mégiscsak azért működött eddig, tehát azért mégiscsak lehetséges ösztönös embereket, vagy ösztönlényeket is racionális vitára kötelezni, és talán ezért lehet azt mondani, hogy azért nem a demokrácia vége, hanem egy átmeneti korszak, ahol valóban a demokrácia bizonyos kérdését újra kell fogalmazni, mert olyan fórumok jelennek meg, olyan nyelvezetek jelennek meg, amelyekre a klasszikus demokrácia nem volt fölkészülve. És arra mi a válasza, hogy korunkban miért vált ennyire hatékonnyá a manipuláció? Például a propaganda technológiája segíthette a tömegek széles körű befolyásolását? Pont a propaganda elterjedése az a technikai fejlődéshez mindig kapcsolódik. Tehát amikor a könyvnyomtatás megjelent, utána ki lehet mutatni, hogy az a háborús propagandát is sokkal jobban tudta segíteni, mint amikor előtte minden könyvet kézzel kellett írni. Ugyanez volt igaz a második világháború előtt a mozira vagy a rádióra, hogy könnyebben lehetett propagandát terjeszteni, most pedig a szociális média ennek a tere. Tehát az egészen biztos, hogy a média fejlődése, az egyes formák fejlődése, könyvnyomtatás, rádió, most pedig gyakorlatilag mindenki úgymond újságíróvá és véleményvezérré válhat, ez segít a propagandát terjeszteni, mert ma már nem is kell azt kinyomtatni, elég akár a Facebookon valamit kiposztolni, vagy Twitteren, stb. Kérem, most akkor beszéljünk arról, hogy mennyiben szükségszerű a sokat emlegetett világrend, mert ennek a témának a kapcsán ez is ugye gyakran kap különös fénytörést. A világrend, hogyha így értelmezzük, akkor benne van a szóban, hogy rend, szabályok határozzák meg az államok közötti kapcsolatokat is,
ezzel tudjuk biztosítani a békét, ezzel tudjuk elkerülni, hogy éppen a problémákat, a konfliktusokat ne háború révén, ne imperializmus révén oldjuk meg, és el tudjunk tekinteni területszerzéstől, népek leigázásától. Ami ezzel szemben áll, az a világkáosz lenne, de hát a káosz azért nem egy pozitív fogalom, ahol tehát az erősebb győz, a gyengébb alul marad, de ez az erősebbnek is egy folyamatosan bizonytalan helyzet. Tehát a világrend igazából biztonságot kellene, hogy jelentsen, és akkor itt lyukadunk vissza, hogy hogyan lehetne az embereket meggyőzni, a liberális demokrácia és a jelenlegi világrend azért megőrzése mellett, hogy végső soron azért ez jelent biztonságot. Ugye jó ideig kétpólusú volt a világrend, amelyben két nagyhatalom, az Egyesült Államok és a Szovjetunió dominálta a világot, de a jelek szerint, és ezt megerősíti egyre több szakértő is, hogy többpólusú világrend kialakulása felé tartunk, ami általában 3 vagy még több globális szereplővel számol, és ez a multipoláris, így mondják ezt, világrend történelmileg jóval ingatagabb, instabilabb, mint a kétpólusú rend, hiszen két szuperhatalom közötti erőegyensúly világos és nagyjából kiszámítható szabályokon alapul, amelyek többnyire visszatartják őket a közvetlen háborús konfrontációtól. Ezzel szemben a többpólusú rendszerben sok szereplő, bonyolult és változó szövetségi viszonyai növelik a félreértések, illetve a regionális konfliktusok és az ütközések esélyét. A második világháború pont ez volt a helyzet, hogy a világ multipoláris volt, emiatt volt sokkal több háború, mert nem volt egy vezető hatalom, és ezért a hatalmak nem tudták egymást úgymond sakkban tartani, nagyon sokszor a konfliktusokat háború révén oldották meg. A kétpólusú világ az valóban már egyfajta békét eredményezett, az egyik félnek persze nem hozott demokráciát, de legalábbis békét abban az értelemben a világ nagy része számára, hogy a két hatalom már sakkban tudja egymást tartani, és az unipoláris világ, amelyre volt esély a 90-es évek elején, hogy esetleg Amerika válik az egyetlen világhatalmi tényezővé, az valóban egyfajta békét jelentett volna, Pax Americana, ugye amerikai béke, így szokták ezt leírni. Ezt azonban a bírálói amerikai imperializmusként jellemezték, és hogy ezért kéne visszatérni a multipoláris világhoz, de amint látható, ez a multipoláris világ nem az amerikai imperializmus csökkenését, hanem még akár erősödését is, és más imperializmusok megjelenését eredményezte végső soron, tehát azért sokkal biztonságosabbá nem teszi a világot. És akkor mindezek mellett még, amikor idáig beszélgetünk, itt van ugye a klímaválság, a migrációs probléma, és még igen sok kétséget hordozó mesterséges intelligencia kérdése, valamint az összeomlás felé vezető megannyi folyamat. Oda akarok kiukadni, hogy ön szerint ezek a globális válságok kezelhetők nemzetállami logikán belül? A globális klímaválság bizonyosan nem kezelhető. A mesterséges intelligencia az olyan kihívásokat jelent, amelyeknél még talán a kihívásokat se pontosan ismerjük, hogy miket kéne kezelni, de az biztos, hogy a nemzetállamok azok egyre kevésbé tudják a tényleges problémákat megoldani, és itt lyukadunk vissza a bizonytalansághoz, és ez egy sajátos helyzet, hogy egy részről a populisták arra reagálnak, hogy az emberek bizonytalanná váltak, hiszen a nemzetállam már nem tudja a problémáikat megoldani, nem tud reagálni a klímaválságra, és számos problémát nem tud már a nemzetállam megoldani. Viszont mit mondanak a populisták? A megoldásra térjünk vissza a még bezártabb, még kisebb nemzetállami keretbe, amivel csak a világ rendetlenség és a bizonytalanság érzete növekedne. Mi történik akkor, ha ezekhez a válságokhoz nem társul a szükséges politikai érettség? Amit a nemzetállam tud kínálni, hogy visszatérni a 19. századi logikához, vagy azért, mert imperialista háborúkba kezdenek, de hát azért Oroszország társadalmi problémáit nem oldotta meg az ukrán háború, legfeljebb elterelte a figyelmüket, illetőleg egyes kisállamok megpróbálhatnak a nagyhatalmak között evickélni, de azért éppen az Orbáni pávatáncos, vagy hogy nevezte politika bizonyítja, hogy azért ez se sikeres. Mégis a bizonytalanság, amelyre a nemzetállam nem tud választ adni, az azt szüli jelenleg még, hogy az emberek egyre több nemzetállamot, úgymond szuverenitást akarnak. Na most miért gondolom, hogy ez átmeneti állapot? Azért, mert azért az egy idő után ki fog derülni, hogy a probléma és a megoldás az nem kapcsolódik össze. Ha a probléma éppen az, hogy a nemzetállam nem tud megoldást kínálni, akkor egy idő után a nemzetállamra hivatkozás az csak egy ösztönszerű válasz lesz, de hogyha
beindulnak a racionális viták, akkor éppen, hogy fel kell ismerni, hogy egyébként Európa azért az Európai Unió révén felismerte, hogy nemzetközibb együttműködésekre van szükség. Ha már itt tartunk, ön szerint az Európai Unió valóban birodalom-e, méghozzá a Szovjetunióhoz mérhető birodalom, hogy a fideszes politikusok nem győzik ezt hangsúlyozni. Az Európai Unió nem sokkal inkább az európai civilizációs fejlődés intézményesülése, hiszen itt Ortegára hivatkozom, minden nemzeti kultúra 3/4 részben nem nemzeti, hanem európai. Az Európai Unió az nem támadja a nemzetállamok szuverenitását. Egyrészről valamennyi tagállam azért tagja az Európai Uniónak, mert szuverén döntéséből belépett. Tehát az Európai Unió aztán tényleg nem elfoglalt területeket, mint amit Oroszország próbál Ukrajnával csinálni, hanem a tagállamok szuverén módon döntöttek, hogy belépnek az Európai Unióba. Az Unió tehát ezt a szuverén döntést épp, hogy elfogadta és nem támadta. Az lett volna úgymond támadás a szuverenitás ellen, ha az EU elutasítja a magyarok belépési szándékát. Másrészről pedig a szuverenitás az valóban nem köthető egyetlen egy szinthez. Nem csak a nemzetállam szuverén, egyébként bizonyos kérdésekben akár a kisebb egységek is lehetnek szuverének, és igen, az Európai Uniónak is van egyfajta szuverenitása abban az értelemben, hogy egy egységes jogrend, és megpróbál külön aktorként megjelenni a világpolitikában, de nem azért, mert hogy imperialistaként elnyomja a tagállamait, hanem az Európai Unió aztán tényleg annak a példája, hogy a tagállamok szuverén akaratából létrejött egy másik, szintén szuverén közös akarat. És mennyire reális a közismert izraeli történész Harari félelme, aki azt mondja, idézem, az ezen válságok megküzdésével való folyamatot ellehetetleníti ennek az új világrendnek a tribalizmusa, azaz törzsi rendszere. Előbb tisztázzuk azt, mielőtt belemegyünk a kérdés érdemi részébe, azt kérem, hogy hétköznapi nyelven mi az a törzsi rendszer? Már kicsit ezt érintettük. Amikor Orbán megpróbálja a nemzetből kizárni azokat, akik másképp gondolkodnak, mint ő, akkor ő a nemzetet törzsként fogja föl, gyakorlatilag a fideszesek törzse lenne a magyar nemzet, ahol tehát azért vagyunk összezárva, mert ugyanazt gondoljuk, hogy miért ugyanazt gondoljuk, azt nem tudjuk, hanem a vezér mondta, hogy mit kell gondolni. Tehát a törzsi gondolkodás arról szól, amikor az ösztönszerűség lép előtérbe, az emberek csak ösztönszerűen cselekednek, és emiatt állnak egy egységgé, és a többi törzset azokat gyűlölni kell. A törzsi gondolkodásban tehát gyakori a mi és az ők megkülönböztetése, ami sokszor erősíti az ellenségképet és az összetartást a csoporton, az adott csoporton belül. Így van, tehát a törzs nem azért áll össze, mert egy vitatkozó közeg lenne, és a vitában szeretne bizonyos eredményekre jutni, hanem a törzset összefogja az ösztönszerűsége, a törzsnek általában van egy vezére, a törzsfőnöke, és ha az egész világot ilyen törzsi gondolkodásba képzeljük el, akkor különböző törzsek állnak egymással szemben, akik egymással harcolnak, tehát a problémáikat erőszakosan próbálják megoldani. Milyen hatása van annak, hogy a világ egyre inkább ebben a törzsi logikában, zsigeri reakciókban kezd működni, azaz amikor az emberek egyre gyakrabban mi és ők alapon gondolkodnak, és nem racionalitáson vagy tények mentén döntenek, hanem ösztönös, érzelmi, sokszor haragos reakcióikkal válaszolnak a világ történéseire, illetve kihívásaira. Valóban, hogyha ettől ellépünk, és a törzsi gondolkodás jelenik meg, akkor az igazából a mai liberális demokrácia végét jelenti, mert a másként gondolkodókat ki kell zárni, eleve a vitát rossznak kell tekinteni, ugye ez szintén megjelenik az Orbáni gondolkodásban, hogy a vita maga rossz, hát van egy vezérő, majd eldönti, nem kell itt vitatkozni, a saját közösségükön belül sincs vita, a Fideszen belül ugye nincsen túl sok vita, ott van egy vezér, aki megmondja a megoldást, és értelemszerűen, hogyha a világszinten is megjelenik a törzsi gondolkodás, az pedig az imperializmus, az a háborúkhoz vezet. A törzsi rendszerrel kapcsolatban nemrégében a Válasz Online ismertette egy amerikai kutatókönyvét, aki Trump 2016-os felemelkedésének okait kereste, és ő arra jutott, hogy törzsi főemlősök vagyunk, az ember természete szerint törzsi lény, neurológiai vizsgálatok igazolják egyébként, hogy a csoporthoz tartozás megélése és a kapcsolódó rítusok végrehajtása elégedettségérzetet okoz, és ez nem halt ki sem a civilizációs fejlődéssel, sem a felvilágosodással. Amerikában például ez a törzsi psziché reagált ugye Trump skandálásaira és szimbólumaira is, tehát valahol
És akkor ez már kérdés, hogy körül kell keresni a magyarázatát, vagy az egyik magyarázatát a világbeli jelenlegi fejleményeknek? Való igaz, hogy Oroszország támadás Ukrajna ellen ezt jelenti. Van az orosz törzs, amely most éppen terjeszkedik és újabb területeket akar bevonni, de hát ez egy nagyon őskorszaki gondolkodásmód, az más kérdés, hogy a 19. századig azért ez megvolt, ez az imperializmus. Európában ez a törzsi gondolkodás azért már a modern államiság 16. századi megjelenésétől kezdve meghaladottá vált, mert nem azért vagyunk az államnak a polgára, nem azért vagyunk a nemzetnek a része, mert valami vérségi vagy egyéb ösztönös kapcsolat összeköt minket, hanem ez egy racionális döntés része, ez egy sokkal sokszínűbb közösség, és az a veszély, amit ma láthatunk a demokráciában, az igen az, hogy nem csak ez a mi-ők gondolkodásmód nem csak a külpolitikában jelenik meg, hanem az adott belpolitikában is, hogy a mi és az ők az szembe kerül olyan élesen a belpolitikában, hogy a másik táborral beszélünk, vagy törzsről, azzal nem is lehet beszélni, az nem része már a nemzetnek. A Válasz Online újságírója nemrégiben ezt a törzsi elméletet alkalmazta Magyar Péter politikai táborára. Szerinte a Tisza egy ellentörzs, a Tisza párt egy ellentörzs. Orbán Viktor ugyanis 2002-től kezdve klasszikus politikai törzset épített, ahogy erről beszéltünk, amelynek szimbólumai kokárda, trikolor, aztán a szlogenjei, a hajrá Magyarország, hajrá magyarok, vagy a jóisten mindannyiunk fölött, Magyarország mindenek előtt, de a 100 000-es békemenetekben is megtestesülnek ezek a törzsi rítusok. Ezzel szemben Magyar Péter nem egy modern politikai pártot, hanem ennek az ellentörzsét építette föl, hasonló rítusokkal, fogjuk meg egymás kezét, aztán saját szlogenekkel, lépésről lépésre, tégláról téglára, sőt az élen egy törzsfőnökkel. Tegyük fel, hogy a Válasz Online újságírójának elmélete, amit most elmondtam, igaz. Kérdésem az, hogy a Tisza párt esetében ellentörzse a rendezvényeiken feltűnő magyar zászlók tömege, aztán az Orbánéhoz nagyon hasonlatos brutális nyelvhasználat, az utóbbi hónapokban jellemző bocskai viselet, sőt a fehér lovon lovagló lányok, szép lányok útmenti Krisztus feszülettel, mint azt hiszem az a cím, hogy Kell egy jobb ország című Tisza himnuszban ez látható. Vagy a Tisza párt, kérdezem, ugyanannak a törzsnek egy újabb változata lenne? Valóban a kérdés az, hogy akkor Magyar Péter ezzel szemben egy másik törzset épít, ahol meg Orbán Viktor az ellenség, bár azért mondjuk nem nevezte még Poloskának Orbán Viktort, tehát egyszerűen csak egy ellentörzsről van szó, vagy Magyar Péter azt felismerte, hogy ebben a roncsolt magyar társadalomban és politikai környezetben, amit az elmúlt 15 év eredményezett, csak ezzel a taktikával lehet győzni. Tehát a kérdés az, hogy a Magyar Péternél ez a törzsi logika, szimbolika, ami valóban jelen van, ez pusztán csak egy taktika azért, hogy egyébként a társadalmat mégiscsak visszavezesse aztán valamikor a plurális demokráciába, vagy valóban egy új törzset szeretne csak, esetleg leváltva a jelenlegi törzset. A Válasz Online újságírója arra jut, hogy Magyar Péter úgy épített rövid alatt hatalmas politikai törzset, hogy közben a megosztottság, az ellenségeskedés legyőzését, a kompromisszumok idejének visszaállítását ígéri, ugye? Miközben növeli, vagy mondom már innentől kezdve én, növeli a megosztottságot, hiszen durván sértegeti a többi ellenzéki pártot és politikust, voltaképpen ellenséges mindenkivel, aki kritizálni meri, vagy nem az ő szája íze szerint beszél róla, és kompromisszum képtelen, hiszen önmagán kívül senkivel se áll szóba, senkivel nem hajlandó együttműködni. Vagyis mutatja mindazokat a jeleket, amelyekkel a szakirodalom szerint a tribalizmus tele van, tehát a törzs magja, hogy visszatérjünk az előző kérdéshez, a törzs magja szektásodik, a kritikát támadásnak, a vezetőt tévedhetetlennek gondolja. Ez utóbbi az elég csak megnézni Magyar Péter híveinek kommentjeit. Mindez engem csak abból a szempontból foglalkoztat, hogy hogyan lesz ebből rendszerváltás és az Orbánét meghaladó politikai kultúra, azaz élhető és gyűlölködésmentes ország.
Valóban ez egy sokkal jobb helyzet lenne, hogyha az Orbán törzsi gondolkodásával szemben versengő, szabad, különböző pártok állnának, és a választók ezt várnák el. De látható, hogy minthogyha az ellenzéki választók sem azt várták el, hogy akkor jöjjön egy világos szociáldemokrata alternatíva, meg egy világos konzervatív alternatíva, meg egy világos liberális alternatíva, mert voltak ilyen pártok, de hát nem értek el nagy sikert, hanem minthogyha a választókban bizonyos értelemben persze reakcióként az Orbán gyűlöletkampányra kialakult az az érzés, hogy itt már teljesen mindegy, a lényeg az, hogy az Orbáni törzset váltsuk le, és akkor mi is emellé törzsként szerveződünk. Itt annak a veszélye persze fennáll, hogy akkor ez a törzs fennmarad Magyar Péter győzelme után is, és az egyik törzset leváltja egy másik törzs. A pozitív, vagy az optimistább olvasat az azt mondja, hogy a törzsi gondolkodás, az Orbáni törzsi gondolkodás esetleg másképp nem lehet leváltani, csak szintén egy törzsi gondolkodással, akár például a nemzeti szimbólumok használatával mondván, hogy az nem csak Orbáné, hanem a miénk is, és akkor már mi is ordhatunk bocskait, meg lovagolhatunk fehér lovon, és aztán ebből lesz egy plurális demokrácia. De ebből lehet egy plurális demokrácia? Ez egy mindent vagy semmit játék, de az egyik remény az lehet, hogyha valóban elfogadjuk egyébként azt az álláspontot, hogy Magyarország jelenlegi problémáinak, legalábbis közvetlen problémáinak legfőbb oka az Orbán Viktor és a rendszere. Hogyha a gazdasági problémákra, a média helyzetre, a korrupcióra, stb. Gondolunk, akkor lehet azt mondani, hogy ezeknek az oka maga Orbán Viktor és a rendszere, tehát bármi, ami ezt a rendszert elsöpri, az potenciálisan jobb lehet. Az biztos, hogy Magyar egy populista politikus, abban az értelemben is, hogy tartalmilag se lehet pontosan behatározni, tehát ő konzervatív, balos, stb. Nézetvilágokat vegyít. Sajnos valahogy a magyar társadalomban is alternatívaként nem egy valóban demokratikus, plurális alternatíva képződött. Ez nem Magyar Péter hibája ebben az értelemben, hanem a magyar társadalom így alakult, és ezért ő azt érezheti, hogy ezt a törzsi logikát kell neki használni. És ön szerint van ennek realitása? Tehát, hogy Magyar Péter magához tudja ragadni a hatalmat? Most nem is az ő képességeire célzok itt ezzel a kérdéssel, hanem hogy Orbán Viktor mindazokkal a veszélyekkel, amelyekkel neki számolnia kell, hadd ne soroljam most ezeket föl, mindenki érti, átadná a hatalmat, vagy legalábbis hagyná magát legyőzni. Én egyszerűen nem tudom elképzelni azt a választási estét, ahol az M1 köztelevízió vagy állami televízió bejelenti, hogy a Fidesz elvesztette a választásokat, Orbán ezt tudomásul veszi, fölhívja a győztes, gratulál neki, és visszavonul. Ez számomra nem a realitás része. De akkor megint ott vagyunk, hogy akkor viszont mit lehet kínálni a magyar embereknek, mert akkor viszont el kell fogadniuk, hogy Orbán Viktor addig van hatalmon, ameddig ő hatalmon szeretne lenni. Mi következne akkor ebből? Láttunk már példákat ebben a térségben is, hogy mi van akkor, amikor egy vezető nem hajlandó átadni hatalmat, tehát itt akkor az utca nyomását jelent. És ebben az értelemben egyébként lehet, hogy ezek a törzsi logikák, amelyek ütköznek, mindkét oldalról erre készítik fel a táborokat. Tehát, hogyha ez lesz a magyar társadalom az érzés, hogy igazából itt már egy Orbán ellenes hangulat van, és hogyha ez nem nyilvánul meg a választásokon, akkor ez csak azért lehetett meg elcsalta, akkor elképzelhető, hogy az utca nyomására kell Orbánnak távoznia, és ezt pedig Magyar Péter azzal tudja valóban segíteni, hogyha ő a saját táborát is egyfajta törzsi gondolkodásba állítja be, de ez azért alapvetően nem egy túlságosan pozitív forgatókönyv, tehát mondjuk liberális demokráciákban nem így történik a kormányváltás, de hát Magyarországon valóban az a probléma fennáll, hogy itt nem arról van szó, hogy egy szélsőjobboldali pártot le kell váltani a kormányról, vagy egy szélsőjobboldali párt hatalomra kerülését kell megakadályozni, hanem itt egy 15 éve kialakuló autoriter rendszert kell valamilyen módon a demokrácia körülményeit elfogadva leváltani, és itt mondom kérdéses, hogy Magyar taktikázik-e, a hívei meddig hajlandóak elmenni ebben.
Tulajdonképpen ez az egész kérdés engem abból a szempontból érdekel, hogy ön szerint visszafordítható-e az az erkölcsi romlás, amelyben Magyarországot az elmúlt évtizedek taszították, különösen a mögöttünk álló 15 év, amikor a nemzeti keresztény jelszavak a hatalom teljes erkölcsi nihilizmusának elfedésére szolgáltak, az érzéketlenség, kíméletlenség, a szolidaritás hiány, a csőcselékszellem, a szabadrablás, az alatvalói mentalitás, a félelemkeltés, és még hosszan sorolhatnám. Ön szerint megoldható-e mindez belátható időn belül? Ez egy nagyon hosszú folyamat lesz, hogy ebből Magyarország ki tudjon tápászkodni, ráadásul Orbán is már hosszú ideje van hatalmon, azért ne felejtsük el, hogy Milosevic vagy Mečiar jóval kevesebb ideig volt hatalmon. Tehát Orbán után egy poszt-Orbáni korszak jön, ahol, ahogy a Kádár korszak után 15-20-30, de még akár mai napig is lehet érezni annak a hatásait, ugye az Orbáni korszaknak is meg lesznek a hatásai, tehát Orbánt le lehet váltani, de valószínűleg az Orbáni szellemiség, az emberek is egyébként, hiszen az, hogy az Orbánt leváltják, az nem azt jelenti, hogy az egész közigazgatást kicserélik, stb. Az megmarad, tehát ebben az értelemben politikai váltást el lehet érni, bár azt is lehet, hogy csak ilyen erőszakos vagy ahhoz hasonló módon, de a társadalmi változás az ennél sokkal többet igényel. És nem létezik társadalmi immunrendszer, amely egy adott ponton visszafordítja ezt a jelenlegi torzulást, és ha van ilyen mondom, mikor, hogyan és mitől lép működésbe? Még mindig azért van Magyarországon egyfajta társadalmi ellenállás, ez mutatja az immunrendszert, hogy azért működik. Értelemszerűen Magyarország azért még mindig a nyugati kultúrkör része, tehát nem lehet azt megtenni, amit Oroszországban probléma nélkül meg lehet tenni. Tehát van a társadalomnak immunreakciója, valószínűleg a fiatalabb generációknál ez még inkább érezhető, tehát még az Orbánizmusnak meg lehet az a egyébként pozitív hozadéka, hogyha egyszer ez már történelemmé válik, hogy a magyaroknak az lehet az érzésük, hogy igenis a liberális demokrácia talán mégiscsak jobb, hiszen hogyha visszamegyünk ugye 89-90-hez, ott sok tekintetben lehet, hogy az volt a gond, hogy a magyarok igazából nem akarták ezt a rendszerváltást. Ez rájuk zuhant, mert összeomlott a szovjet birodalmi rendszer, tehát a demokrácia be lett vezetve Magyarországon, de a magyarok számára ez nem sokat jelentett, vagy esetleg egyeseknek munkanélküliséget és hasonlót eredményezett. Éppen ezért nem is merült föl bennük, hogy különösebben védelmezniük kell, amikor Orbán 2010-ben ezt megpróbálta leépíteni. Most már azért eljutottunk oda, hogy még akár egykori jobbikosok, de még akár a mi hazánknál is megjelennek olyan gondolatok, hogy talán mégiscsak jobb a demokrácia, mint a teljes diktatúra, tehát hogy az Orbáni példa mutathatja meg a magyar társadalomnak, hogy ez hova vezet, és mégiscsak miért kell majd egy olyan rendszer, ahol a hatalom ellenőrizve van, ahol nem a törzsi gondolkodás uralkodik, ahol a plurális váltógazdaság fennmarad, ahol éppen, hogy nem arra az legyen a cél, hogy akkor Orbán Viktort leváltja egy 25 éves Magyar Péter korszak, hanem Magyar Péter leváltja Orbán Viktort, hogy aztán utána más lehetőségek is megjelenhessenek vele szemben is. Mit lehet tenni egyénenként ebben a helyzetben, egy ilyen világban? Például van-e értelme az erkölcsi tartásnak egy ilyen, mondjuk úgy cinikus világban? Valószínűleg az erkölcsi tartásnak azért hosszú távon mindenképpen van értelme, és nem csak azok számára, akik esetleg még abban is hisznek, hogy valamiféle túlvilági elszámolás is lesz, de azért hosszú távon az erkölcsi tartás valószínűleg kifizetődik, de az, hogy az emberek érezzék, hogy abban a társadalomban élnek, azért felelősséggel tartoznak. Ez a felelősség azt jelenti, hogy a vitákban részt vesznek, a racionális érveket megvitatják, az ellenérveket elfogadják, legalábbis figyelembe veszik, tehát ilyen értelemben talán nem erkölcsi tartásról lehetne beszélni, bár az egy alap, gondolom mindenki számára, hanem egyfajta felelősségteljes polgári magatartás, és valóban Magyarországon az, hogy ezt megteremtsük, az azonban nem a politika feladata, tehát az fölülről nem lehet megteremteni. Fölülről szét lehet rombolni sokféle módon, de nem lehet megteremteni. Hogy keretbe helyezzük ezt a beszélgetést, felteszem azt a kérdést, ami tulajdonképpen alapkérdése volt ennek az egész beszélgetésnek. Ön szerint mi az emberiség legnagyobb civilizációs paradoxona? Hát nagyon sok tekintetben az, hogy a fejlődések azok nem párhuzamosan haladnak. Tehát, hogy beszéltük például a technológiai fejlődés, amely jó, az nagyon sokszor rövid távon
társadalmilag az autoritarizmusnak segíthet. Ezt láthattuk a rádió megjelenésével, ezt láthatjuk ma a szociális média megjelenésével. Tehát, hogy a fejlődések külön haladnak, és ezért egymást akár blokkolni tudják, vagy egy fejlődés akár negatív folyamathoz is vezethet. Egyébként a 20. századi totalitarizmusok nagyon sok tekintetben a felvilágosodásnak nem az ellentéte, hanem elfajzásai voltak. A másik nagy paradoxon az emberiségnek, vagy legalábbis, ahogy beszéltük a demokráciában, hogy miként lehetséges mégiscsak az, hogy ösztönlények vagyunk, nem azonos tudással rendelkezünk, és valamilyen módon békésen együtt tudjunk élni, és még előbbre is tudjunk jutni. Köszönöm szépen önnek ezt a többnyire elméleti, de sok tekintetben nagyon is a valóság elemeivel beazonosítható beszélgetést, ami bár azt hiszem több olyan alkérdést is kinyitott, amikre a következő podcastekben még vissza kell térnünk, hogy válaszokat találjunk azokra is. Köszönöm szépen. Én is köszönöm. Ezúttal Tekhet Péter jogásszal, történésszel beszélgettem, ezekben a vészterhes időkben, már ami a világ és benne Magyarország sok szempontból aggasztó politikai, társadalmi fejleményeit illeti. A civilizáció fejlődéséről, arról, hogy az ember hová jutott, megtanulta-e okosabban kezelni a konfliktusait, többet érte a világból, mint a történelem során bármikor, és ha nem, mindez hová vezet. Akinek épülésére szolgált ez a beszélgetés, kérjük, támogassa munkavégzésünket a képernyő alatt a köszönet gombra kattintva, vagy a donabli.hu-n rákeresve a Friderikus Podcastre, de támogathatók vagyunk a patreon.com-on is, és végül a képernyőnk alatt a tartalmi leírás után részletesen olvasható módon is, tehát 4-féleképpen. Köszönjük azoknak, akik munkavégzésünket így vagy úgy, itt vagy ott elismerik, támogatják. De természetesen azért is hálásak vagyunk, ha nézőink feliratkoznak a Friderikus Podcast csatornára. Itt a YouTube-on a képernyőnk alatt kissé balra található feliratkozás gombra kattintva, így mindig értesítést is kapnak arról, amikor vadonatúj tartalmakat töltünk fel ide, de ugyanez a feliratkozás közösségünkbe megoldható a Facebook oldalunkon is, mégpedig ott is a Friderikus Podcast fejléce alatt kissé jobbra a követem gombot kell egyszer megnyomni. Tehát ha akár itt, akár ott feliratkoznak, azt is köszönjük szépen. Most 15 másodpercben bejelentkeznek támogatóink, aztán még pár perc erejéig igényt tartok figyelmükre. Annyira szeretlek, hogy ehetsz a popcornomból. Gree Airy légkondicionáló. Friss levegővel az otthon nyugalmáért. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Friss beszélgetéssel itt a Friderikus Podcastben terveink szerint 3 hét múlva, június 5-én csütörtök este 8 órakor jelentkezem, de mához 1 hétre a jövő csütörtök este is itt leszünk, egészségügyi sorozatunk a Lakatos Labor következő epizódjával, amelyben ezúttal nem jelentéktelenebb kérdést boncolgatunk, mint azt, hogy fogyjunk vagy ne fogyjunk. De hogy erre önök is ráhangolódhassanak, most rövid előzetest adunk ebből a beszélgetésből. Mennyire befolyásolja a társadalmi nyomás az emberek fogyási vágyát? Talán ez befolyásolja a legjobban, hiszen ha valakivel együtt éli valaki le az életét, és együttesen egy kicsit nő a súlyuk. Eddig volt 70 kiló, és most úgy együtt élünk már 20-30 éve, és most 85 vagy 90, azt úgy megszokta, és az nem olyan váratlan esemény. De ha egy új szituációba keverednek, és ott hirtelenjében ezzel szembesül, és a régi képeit elkezdi elővenni, akkor lényegesen rosszabbul érezi magát. De számomra nem ez megismétlem, én nem kozmetológus vagyok, és nem szépségipar vagyok, hanem akkor van az igazi nagy probléma, amikor a magas vérnyomásbetegség, a szívelégtelenség, a cukorbetegség együttesen megérkezik, hiszen van mondjuk 1,2 millió cukorbeteg Magyarországon, 2,5 millió túlsúlyos van, a szívelégtelenek száma több százezer, a hipertóniás betegek száma 3,2 millió. Ha valaki ezekben mind belefut, akkor azt érzékeli, hogy minden ide vonatkozó orvos azt fogja neki tanácsolni,
optimalizálja a testsúlyát, és abban a pillanatban az összes szövődménye az jelentősen fog csökkenni. És mindezeket természetesen még sok fontos információval is kiegészítjük, tehát mához egy hétre a jövő csütörtöki Lakatos Laborban. Ha pedig időközben néznének, hallgatnának bennünket, tudják, mindig kéznél vagyunk. Ott van archívumunk a youtube.com-on, csatornánk oldalának 6. vagy 7. vízszinte sorában nem kevesebb, mint 341 archívanyag is rendelkezésükre áll, amelyek egykori televíziós munkásságon munkadarabjai. Köztük számos vidám műsor, az egykori Friderikus Show rengeteg részlete ott található, vagy szép emberi történetek az Én mozim filmjein, meg annyi tudományos beszélgetés, például a nagyon eredeti és roppant érthetően magyarázó Lukács Béla elméleti fizikussal, aztán sok-sok politikai, közéleti beszélgetés, például Orbán Viktorral, Gyurcsány Ferenccel, vagy Hitler keresztfiával, Martin Bormannnal, és hosszan tudnám még sorolni egykori alanyaimat. Nézzék, ezeket is kérem, hát ha sok újdonságot fognak találni a 10-20-30 éves felvételek között is. És akkor jelentkezünk a Lakatos Laborral mához egy hétre, május 22-én este 8 órakor, illetve mához 3 hétre a Friderikus Podcast újabb interjújával június 5-én este 8 órakor.